Kivételes alkalom ez a mai nap, mert abban a megtiszteltetésben van részünk, hogy Indiából egy kivételes ember érkezett ide hozzánk. Mr. Ranjan, aki a kardiológiának a professzora, és azt gondolom, hogy el kell mondanom nektek egy háttérinformációt ezzel a mai előadással kapcsolatban, hiszen megszokhattátok már, hogy a világ más országaiból jönnek a DXN szervezésében ide orvosok, professzorok, neves előadók, de ez a mai nap abban különleges, hogy Mr. Ranjan jelen pillanatban teljesen más ügyben egy európai körúton vesz részt, több város meglátogat, mint privát ember, és egy 40 fős orvoscsoporttal, egy indiai orvoscsoporttal együtt, és ő most a mi kedvünkért lemondott egy bécsi városnézésről, hiszen tegnap este Bécsbe szálltak meg, és az orvoscsoport ma Bécsben egy városnézésen vesz részt, és ehelyett ő azt választotta, hogy megossza velünk ezeket az információkat. Én azt gondolom, hogy ez, igen, valóban ez egy külön óriási tapsot megér neki, és ez is mutatja, hogy nyilvánvalóan a kardiológának a professzora is az elsődleges tevékenysége, de nem mellékesen ő egy DXN gyémánt, és nagyon fontosnak érzi azt, hogy az egész világon megossza a tapasztalatait a DXN termékeivel kapcsolatban. Úgyhogy fogadjátok nagy szeretettel Dr. Ranjant és magyar hangját, Rohály Esztert. Thank you. Jijit, few words. Lehet hallani? Yeah, please. Yes. Okay. Okay. You need the Okay. So you regard? Jó reggelt. Thank you so much. That's all. More than that, I do not know. Friends, it is. Thank you very much for coming with a short notice. Köszönjük szépen, hogy eljöttetek ide, bár ilyen rövid volt a határidő. You must be wondering. Bizonyára azon tűnődtetek, hogy how a cardiologist, so renowned cardiologist from India, could become a triple diamond of DXN. Bizonyára eltűnődtetek azon, hogy hogyan lehetséges az, hogy egy ilyen neves indiai kardiológus a DXN-nél háromszoros gyémánt. So don't you think there must be some reason for that? Nem gondoljátok azt, hogy ennek valami oka van? Yeah. There must be some reason, because you can see real business people doing networking. Ennek oka van, mert tudjátok, tulajdonképpen valódi üzletemberek foglalkoznak a networkinggel. Doctors coming into networking and recommending DXN products, you must have seen. Láttatok már orvosokat, akik a DXN-ben kezdtek el dolgozni. But you must not have seen a doctor of his caliber coming into DXN and building the real network for last 10 years, 12 years time. De bizonyára nem találkoztatok még olyan orvossal, aki olyan kaliberű, mint ő, mert 10-12 éve a DXN-ben networkinggel is foglalkozik, tehát hálózatépítéssel. He is a qualified physician. Ő egy gyakorlatilag végzett házi orvos, a diplomával rendelkező orvos. For 38 years. 38 years he has been 38 éve praktizál már. Out of which 25 years he has been practicing cardiology.
25 éve ebből kardiológiával foglalkozik. Teaching in the medical college about cardiology. Orvostanhallgatókat is oktat kardiológiából. He is a consultant of various hospitals in India. India számos kórházában konzultánsként is dolgozik. He has published more than 50 journals in various publications, medical publications. Több mint 50 cikke jelent meg számos orvostudományi szaklapban. A visiting professor of famous Mayo Clinic, USA. Egy nagyon híres amerikai egyetemen vizitáló orvosként, tehát hogy vendégoktatóként is dolgozik. Consultant of 3 former presidents of India. 3 korábbi indiai miniszterelnöknek is volt az orvosa. Then how come he became a triple diamond of DXN? Hogyan lehetséges mégis, hogy ő a DXN-ben 3-szoros gyémánttá vált? You have any answer? Megvan a válasz? Tudják a választ? You do not know. It is nothing but Ganoderma. Semmi más. A válasznak a kulcsa maga a ganoderma. When he saw the benefits of Ganoderma, amikor ő látta, megtapasztalta a ganodermának a jótékony hatását, he has started not only using but really started propagating to everybody he knew. nem csak önmaga kezdte el használni a ganodermát, hanem elkezdte mindenkinek, akit csak ismert, megismertetni a ganoderma gyógyhatását. For your information, he has more than 1 million members in his downline. Csak egy apró adalék információ, több mint 1 millió ember tartozik az ő alsó vonalába. 1/10 of Hungarian population. A magyar lakosságnak az 1/10 ez a szám. Why don't you give a round of applause to him? Megtapsoljuk őt. Actually, we, DXN, did not invite him to come to Europe and give a presentation to you. Tulajdonképpen a DXN nem hívta őt meg Európába azért, hogy most nekünk beszéljen. One fine day he called me from India and told me, Jijit, I am going to Europe with 40 of my classmates, doctors from all over the world for European tour. Hanem egy napon telefonált nekem Indiából, felhívott, és azt mondta nekem, hogy 40 orvos kollégámmal egy európai körútra indulunk. And I would like to meet my DXN family members and share my experience wherever possible. Én szeretnék találkozni azokkal a DXN-es családtagjaimmal velünk, hogy megoszthassam a tudásomat So I velük. told him which are the countries you are going, wherever we have offices, we could organize the meetings. Így azt mondtam neki, hogy bármelyik országba is megyünk, meg fogjuk szervezni a számodra, hogy előadást tudjál tartani. So rest you know. Ez történik most. So friends, it is a great opportunity for us to learn from a person so senior, so educated, wise, and has seen thousands of people getting benefit out of this product, and he's here to share his experience with all of us. Tehát számunkra is ez egy nagy lehetőség, hogy megismerjünk egy ilyen nagyszerű, tapasztalt, bölcs embert, akinek hatalmas nagy tudása van a ganoderma használatával kapcsolatban. So give a round of applause and once again welcome Dr. Lim to address the guests. És még egyszer tapsoljuk meg, és fogadjuk nagy szeretettel Dr. Ranjan. Good morning. Jó reggelt! So it's a great feeling to see a lot of people here, my DXN family members. Nagyszerű érzés itt látni ennyi embert az én DXN-es családomból. So I bring greetings from India. Elhoztam Indiából az üdvözletemet önöknek. So as Mr. Jijit mentioned, Ahogyan Mr. Jijit is említette, 40 of our classmates we are touring Europe. 40 egykori egyetemi, orvosi egyetemi kollégámmal most egy körúton veszünk részt Európában.
So I thought it will be a great opportunity to meet all of you and do some meetings. És azt gondoltam, hogy ez egy nagyszerű lehetőség, hogy valamennyi őtökkel találkozzam ma, és előadást tartsak. How long is the DXN in Hungary? Mióta van a DXN Magyarországon? For 4 years. 2 years? 4 years? Okay. So I am in DXN for the past 13 years, from 2000. Én 13 éve, 2000-ben csatlakoztam ugye a DXN-hez. I should say I am lucky to be sponsored by Professor Vasupalaya and Dr. Ratna. Azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon nagy szerencsém van, hogy az én szponzorom, Mr. I think they were here last year. Professor Vasupalaya and Dr. Ratna, they were here last year. They are Crown Ambassadors. Aki koronás követ. And they are my very close family friends for the past 30 years. És egy nagyon-nagyon közeli családi barátom. So I came to know about Gyanadharma and DXN through Professor Vasupalaya and Dr. Ratna. És ezen a professzoron keresztül ismertem meg a DXN-t és a Gyanadharmát. So whatever I am today in DXN as Triple Diamond, the credit goes to my sponsors. Tehát a szponzoromnak köszönhetem azt, hogy ma minden, amit ma elértem a DXN-ben, ez a szponzoromnak köszönhető. Great couple there. So in my profession also, being a cardiologist, I became a cardiologist looking at my father. És ugyanez igaz a foglalkozásomra is, hogy egy kardiológusként dolgozom, ezt az édesapámnak köszönhetem, rátekintettem végig. My father was a cardiologist. Az én édesapám is kardiológusként dolgozott. And when I was 6 years old, amikor 6 éves voltam, he went to Canada to get trained in cardiology. Az édesapám Kanadába utazott, és hogy ott tanult kardiológiát. So he came back to India in 1961. 1961-ben visszatért Indiába. And established the Department of Cardiology in one of the greatest hospitals in India, it is Government General Hospital in Chennai, in my city. Chennaiben, az ő városában létrehozta a kardiológiai So I got my cardiology degree from the department in which my father promoted, és Dr. Ranjan is a diplomáját ott szerezte abban az orvosi egyetemnek azon a karán, amit az édesapja hozott létre. For me, in my profession, my father was my mentor, my, he gave me the direction for me in my profession. Because I wanted to become a cardiologist looking at him. Az én hivatásom során is mindig az édesapám volt a modell, és mindig rátekintve végeztem a munkámat. And then in the medical school and graduated as a cardiologist in 1985. Nagyon keményen tanultam, és 1958-ban végeztem kardiológusként. And for the past 28 years, igen. I am practicing cardiology. És kardiológiával foglalkozom a mai napig is. So day in and day out, I see heart patients, I do angiograms, I do angioplasties, and refer to my surgeons for heart surgery. Bypass surgery is so common today now. Végzek számos vizsgálatot, ugye szívvel kapcsolatos vizsgálatokat, szívműtéteket is. So it's very important that all of us should have health, especially a very healthy heart. Nagyon fontosnak tartom, hogy mindenki jó egészségnek örvendjen, és különösen a szívére vigyázzon. Heart disease kills a lot of people. A különféle szívbetegségek nagyon sok ember halálát okozzák. Young people who are less than 40 years. Különösen a fiatalokét. Világszinten is láthatjuk, hogy a 30 éves korosztály fiatalabbakat is érinthet a szívbetegség. 40 éveseknél fiatalabbakat is. So my thinking was that, every one of us should protect our heart and should have a healthy heart. Tehát azt gondolom, hogy mindenkinek nagyon oda kell figyelnie, hogy vigyázzon, tehát odafigyeljen a szívének az egészségére. So as I mentioned earlier,
I'm extremely lucky to be sponsored in DXN by my mentor, Professor Vaspalaya and Dr. Ratna. Mint ahogyan már korábban is említettem, nagyon szerencsésnek érzem magamat, hogy a DXN-ben Vaspali professzor úr szponzorált engem. And that point of time I was very busy in my profession. I was teaching cardiology in one of the medical schools in the university. Abban I was working 14 hours a day. Az életemnek ebben a szakaszában, amikor találkoztam a szponzorommal, nagyon-nagyon aktívan dolgoztam, 14 órákat dolgoztam. I understood that this Ganoderma is a very powerful herb. Megértettem, hogy a Ganoderma egy rendkívül hathatós, nagy hatású gyógynövény. And before DXN started in India, I used the product for a cancer patient, blood cancer patient. És mielőtt még Indiában használni kezdték volna, vagy elindult volna a DXN, én már daganatos betegek esetén használtam, gyógyításában használtam a Ganodermát. She was a young lady, a school teacher, and she was suffering from blood cancer, monocytic leukemia. Egy fiatal doktornő esetében, aki ugye daganatos betegséggel küzdött, tehát leukémiája volt tulajdonképpen, az ő kezelésében használtam a Ganodermát. She was in the deathbed. Halálos bleeding all volt. over, and she could not walk, she could not eat anything. Folyamatosan ugye vérzésekkel küzdött, nem tudott rendesen enni, gyakorlatilag a halálos ágyán And volt. the doctors in the cancer hospital, they refused to treat her because they thought she will die because of the toxic effects of the drug, because she won't withstand the side effects of the drug, most of the anti-cancer drugs. Az a kórház, ahol kezelték ezt a hölgyet, ugye daganatos betegekkel foglalkoztak, és ők visszautasították, nem engedték, hogy attól tartottak, hogyha kezelik, So that's the point of time, you know, akkor a toxinok we had to start her on negatív hatása lehetnek rá. because she was not fit for any kind of allopathic treatment. Úgy látták, hogy semmiféle allopatikus kezelést nem tudna ő elviselni. And actually doctors told her that she will not survive more than 2 weeks. És azt mondták, hogy körülbelül, tehát nem adtak neki több mint 2 hetet, tehát 2 héten belül azt gondolták, hogy meg fog halni. So I also thought that maximum she would live for a month. Én is azt gondoltam, hogy maximum körülbelül 1 hónapig élhet még. But she accepted to take the Ganoderma, RG and GL. De mégis hozzálátott egy GLRG kúrához. And after 2 weeks, you know, she called her doctor, my classmate and my roommate in the medical college. He was his family doctor. 2 hét múlva mégis felhívta az egyik kezelőorvosát, aki nekem évfolyamtársam volt az orvosi egyetemen. And she told the doctor, you know, I am feeling better, my bleeding has come down, I am able to walk up to the washroom, I am able to take something. És beszámolt arról, hogy jobban érzi magát, a vérzése csökkent, és fel tud merkelni egyáltalán, hogy ki tudja menni a And we were mosdóba. shocked, you know, the patient, how she can recover from the, you know, such a, you know, bad condition. És megdöbbentett minket is, hogy ebből a hihetetlen rossz állapotból elkezdett javulni az állapota. She went for the checkup to the same cancer hospital. Visszament egy kontrollvizsgálatra ugyanabba a kórházba, ahol a daganatos betegséggel kezelték. And the doctors in the cancer hospital, they were also surprised how, you know, her blood parameters were improved. És maguk az orvosok is meg voltak lepődve, hogy a vérképe mennyire javult. She continued taking RGGL. Továbbra is folytatta a GLRG kúrát. And at the end of 4 months, she was back to work.
És 4 hónap múlva, 4. hónap végére ő már ismét munkába állhatott. So that incident only opened up my mind and I started reading more about Ganoderma. Ez az eset teljesen felnyitotta a szememet, és én is még intenzívebben utána olvastam a Ganodermának. And this incident took place about 10 months earlier than the DXN business was launched in India. That was in somewhere in 99 October, November, December. És ez az eset 10 hónappal korábban történt, de 10 hónapra rá a DXN Indiában megnyitotta az üzletét. And in 2000 April, that is April 10th, the DXN business started in India. 2000 április 10-én elindult a DXN Indiában is. Yeah. And that was the time Mr. Jijit joined DXN as a sales and training personnel. Ekkor csatlakozott a DXN-hez értékesítőként He was a young man, Mr. Jijit. 13 years back, joined DXN in Chennai, in the same city where I live. And he joined in the department as a sales and training person in the year 2000. Tehát a 2000-es évben, 13 évvel ezelőtt csatlakozott a DXN-hez, mint egy ilyen eladási tréning. So I became a member. I sponsored few guys. Tehát én is csatlakoztam, tag lettem, és én is néhány embert szponzoráltam. Especially the doctor, my classmate and roommate, Dr. Tankaraj, that was the first person whom I sponsored. Többek között Dr. Tangaramot is, aki ugye évfolyamtársam volt, őt is szponzoráltam. Family physician. Családorvos. And he started, giving products to a lot of his patients. És he was a general practitioner. Ő egy általános orvos, tehát házi orvosként dolgozott, és nagyon sok betegének adott termékeket. So that point of time, I didn't know much about the network marketing. Ebben az időben még nem tudtam túl sok mindent a hálózatépítésről. And I was busy with my profession, seeing a lot of patients, and my job used to be very sort of hectic. Ebben nagyon hektikus volt az életemnek ez a szakasza, inkább az orvosi munkámra koncentráltam, nagyon-nagyon sok betegem volt. And what I did was, this incident opened my mind, and then I gathered knowledge about this Ganoderma from all sources. De ez az eset, amit az előbb elmeséltem, felnyitotta a szememet, és arra ösztönzött, hogy minél több tudást szívjak magamba a Ganodermáról. And also, Dr. Clarence Stanislas, he is from Malaysia, a classmate of Dr. Ratna. They studied medicine together in India, and they were classmates, and he was the one who brought DXN to India. Dr. Lim sent Dr. Clarence to India. De Dr. Lim küldte Indiába, és ők együtt vitték a DXN-t az előbb említett orvossal Indiába. Even though Dr. Clarence was an allopathic doctor, he had done a lot of research on Ganoderma, and he has written a book, Ganoderma lucidum. I don't know how many of you have read this book. Dr. Clarence egy allopata orvos, tehát ugye a nyugati orvoslásnak a híve, ő írt egy könyvet is a Ganodermáról. So I went through that book and a lot of literature, and I understood that this Ganoderma lucidum is a very, very powerful herb. Tehát elolvastam ezt a könyvet, és megértettem belőle, hogy a Ganoderma egy rendkívül erőteljes gyógyhatású gyógygomba. In allopathy, we use a lot of these herbs and medicines which are derived from herbs. Az allopata orvoslásban nagyon sok olyan anyagot használunk, amit ugye gyógynövényekből nyerünk ki. That is in modern medicine, the allopathic medicine, we use a lot of drugs which are basically derived from herbs and nature. Tehát az allopata nyugati orvoslásban nagyon sok olyan gyógyhatású anyagot használunk, amit ugye gyógynövényekből nyerünk ki. And almost 70% of the allopathic medications are what we use today are derived from herbs and nature. Tehát 70%-a a ma használt
gyógyhatású anyagoknak tulajdonképpen gyógynövényekből származik. And in my specialty, cardiology, we use a drug which is called as digoxin for heart failure. That is the only drug used for almost 300 years, right to this minute. That's the only drug available for heart failure. It is derived from Digitalis purpura, a flowering plant which is commonly called as foxglove. Digitalis, okay? Digitalis is a name of the drug which is used for heart failure. Digitalis. Digitalius a neve ennek a növé. So, Digitalis. Digitalis, yeah. Some of you may be taking for heart failure. Your doctor must have prescribed. Amit a szívszédülésre használnak, And szívmegállásra. like Digitalis, there are so many drugs, especially for the liver. We have a lot of herbs which, very powerful liver protector, and it can correct the liver dysfunction. És még emellett nagyon sok olyan gyógynövény van, ami a májnak tud segíteni, tehát helyreállítja a májnak a működését. And many of the anti-cancer drugs like vincristine, vinblastine, vinorelbine, paclitaxel, docetaxel, there are so many drugs which are derived from plant kingdom. És felsorolt most számos olyan anyagot, amit ugye a daganatos betegségek kezelésénél használnak, és where is it derived from? They are from multiple, very many herbs, Amit plants. szintén gyógynövényekből nyernek ki. So especially from the drug, vincristine, vinblastine, vinorelbine, it is derived from Vinca rosea. I don't know how much of you have seen Vinca rosea. Nem tudom, hogy ismeritek a Vinca roseát, Vinca rosea nevű gyógynövényt. These drugs are derived from the root of the Vinca rosea. Ez a Vinca rosea nevű gyógynövénynek a Otherwise it's gyökeréből called as the nyerik. periwinkle. Vinca rosa nevű I'm sure that you will find that the flowering plant here also. And it's a very common flowering plant, and we get three powerful anti-cancer drugs: vincristine, vinblastine, vinorelbine. Ez egy virágos növény, ami egy nagyon-nagyon erőteljes daganatellenes hatással rendelkezik. And these drugs are used for various types of cancers. Lymphomas, lymphatic cancer, breast cancer, cervical cancers. Ezt limfoma, limfatikus daganatok esetén, melldaganat esetén használják ezt a gyógynövényből kinyert anyagot. So the active ingredients are alkaloids which have a powerful anti-cancer effect. Tehát ez egy alkaloid típusú anyagot tartalmaz, ami egy erőteljes daganatellenes hatással rendelkezik. So in 1999-2000, when I read about Ganoderma, I realized that Ganoderma is a very powerful herb with 400 ingredients, which is going to give lot of medicinal benefits to us. Tehát 1999 és 2000 környékén, amikor olvastam ezt a könyvet, rádöbbentem arra, hogy a Ganodermában közel 400 erőteljes hatású összetevő van. And in modern medicine, we use a lot of chemicals. A modern orvostudományban nagyon sok toxic chemicals olyan kemikáliát or használunk. inorganic compounds or chemicals which are very toxic, and you must realize that 70% of our allopathic medications are from herbs and from the plant kingdom. Tehát a modern orvostudományban nagyon sok olyan anyagot használunk, ami tulajdonképpen ugye káros hatású, ugye, és nagyon sok ember pontosan ezért fordul inkább a gyógynövények felé a gyógyulása érdekében. And today, Ganoderma lucidum is highly researched herb. We have about more than 7,500 research papers on Ganoderma. És manapság a Ganoderma lucidumot nagyon sokan kutatják, több mint 7,500. Több mint 7500 cikk, orvostudományi cikk jelent meg a témában.
So you can find all those information, the research papers when you go to the internet or various websites and especially PubMed. There's so much of information available. Tehát az interneten, hogyha különösen a PubMed nevű oldalon nagyon-nagyon sok orvosi információt találunk, tehát lehet az interneten tájékozódni különböző kutatásokról a ganodermával kapcsolatban. So when you consume Ganoderma on a daily basis, it protects your health. Tehát, hogyha naponta fogyasztod a ganodermát, megőrzi az egészségedet. And the second benefit is, it can act as medicine in various disease processes. És gyakorlatilag számos betegség gyógyításának a folyamatában tud segíteni nekünk. So we should realize that, health is wealth, and health is the most precious asset that one can possess. Tehát rá kell, hogy ébredjünk, hogy az egészségünk jelenti ugye a jólétünket. So without health, having tons and tons of money, egészség nélkül hiába van hihetetlen any pleasure. Sok pénzünk, ez nem fog számunkra örömet okozni. So in DXN we talk about only health, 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 health. Tehát a DXN-ben beszéljünk az egészségről, And if you lose health, the health is gone, everything is gone. Tehát ha elveszítjük az egészségünket, az egészségünk odavész, akkor mindenünk. Any other wealth, you can regain back, you can get it back, you can buy with money, but health you cannot buy with money. Hogyha az anyagiakban vannak problémáink, azt vissza tudjuk szerezni, de az egészségünket nem tudjuk visszavásárolni. So it is also unfortunate that only 2% of the population they focus on health. Mégis sajnálattal láthatjuk, hogy a lakosságnak csupán a 2%, az emberek 2%-a This is according to WHO. Only 2% of the people, we do things day in and day out to protect our health. Remaining 98%, they don't focus on health. They smoke, they drink. I see a lot of people smoking, youngsters. Sajnos az embereknek csupán a 2%-a foglalkozik naponta az egészségével, 98% nem. Ahogy körülnézünk a környezetünkben, és nagyon-nagyon sokan dohányoznak például. So 98% of the population, they insult health. They don't protect the health, rather they insult the health day in and day out. Sajnos a 98% az embereknek nem csak, hogy nem tesz semmit az egészsége érdekében, hanem még károsítja is kifejezetten az egészségét. That is why talking about health, you are not welcome. Talán ezért is van az, hogy amikor az egészségről beszélünk, akkor nem fogadnak olyan nagy örömmel minket. But in DXN we all talk about health and we want to promote health. De a DXN-ben mi az egészségről szeretnénk beszélni, és az egészség fontosságát hirdetni. So defining health, WHO, World Health Organization, says that there are 4 pillars of health. A WHO, az egészségügyi világszervezet azt mondja, hogy magának az egészségnek 4 oszlopa van, 4 pilléren nyugszik. Physical health, mental health, social health and the spiritual health. A fizikális egészségünkkel, a mentális egészségünkkel, a szociális egészségünkkel és a lelki egészségünkkel. The spiritual health, comes to us only in the last later years of life, after 50, 60, when you are retired, you go for pilgrimage, or then only start thinking about the spiritual health. But basically, every person requires all these health, 4 pillars of health. Gyakran azt látjuk, hogy a lelki egészségünkkel csak 50-60 éves korunk környéken kezdünk el foglalkozni, ekkor van az, hogy az emberek elmennek akár zarándoklatra is, amikor már ugye nyugdíjba vonulnak, de nem korábban. And DXN can promote all the 4 pillars of health. De a DXN segítségével az egészségünknek mind a 4 pillérére figyelmet tudunk fordítani. So I'm going to substantiate that, how DXN can do it and how Ganoderma can do it. Most ezt meg fogjuk nézni részletesen, hogy hogyan tud segíteni nekünk ebben a DXN. So 2500 years back, the father of modern medicine, Hippocrates, said, let food be your medicine and medicine be your food. Krisztus előtt 460 környékén Hippokrates, a modern orvostudománynak az atya azt mondta,
hogy a táplálékod legyen az orvosságod, a gyógyítód, a gyógyszered pedig legyen maga az ételed. But today the problem in 21st century is, the food is not a medicine, it's becoming a poison. It's a poison. De sajnos azt látjuk, hogy az ételünk sajnos már többé nem a gyógyszerünk, hanem kifejezetten a méreg az életünkben. So how the food can become a poison? Because we consume a lot of salt, sugar and fat. Hogyan lehetséges az, hogy az ételünk egyfajta méregként működik? You have a lot of other toxic substances, ingredients in the food which become poison. The pesticides and chemicals. Nagyon sok méreganyagot találhatunk az ételünkben, ugye a só, cukor, a zsiradékok, és ugye toxinokat is tartalmazhat. Even the water is contaminated with so much of toxins, so water becomes a poison. Sajnos a víz is nagyon gyakran különféle méreganyagokat tartalmazhat, tehát a víz is méregként működhet. So basically, whatever we eat today, whatever we drink today is toxic to our body. Sajnos, amit ma elfogyasztunk, amit megeszünk és megiszunk, az méreg is lehet a szervezetünk számára. And the unique, the property of Ganoderma is that it cannot become a poison. Nothing toxic in it, and it can only act as a medicine if you are going to take it daily. Tehát a Ganodermának pont ez az egyedülálló tulajdonsága, hogy ez soha nem válhat méreggé számunkra. Because the 400 ingredients present in Ganoderma, they are totally non-toxic, and they help the body and promote health. Tehát a Ganodermában található 400 összetevő anyag, ez soha nem válhat méreggé, hanem elősegítheti az egészségünk megőrzését. It has been known to us for more than 5,000 years, especially in traditional Chinese medicine. It's a very powerful herb. Mert több mint 5000 évvel ezelőtt a hagyományos kínai orvoslásban is leírták, hogy ez egy rendkívül erőteljes hatású gyógynövény. As I mentioned earlier, there are a lot of alkaloids present in Ganoderma which has got a lot of therapeutic benefits, that is the medicinal benefits. Nagyon-nagyon sok alkaloida található a Ganodermában, aminek ugye terápiás gyógyhatása van. So Ganoderma lucidum belongs to the family of Polyporoideae, that's a mushroom, and it called as a king of herbs. Tehát a Ganoderma a Polyporacea családba tartozik, tehát a gombáknak ebbe a családjába, és úgy is hívjuk, mint a gyógynövények királyát. So I'm not a research scientist on Ganoderma. I'm only a clinician, I'm a cardiologist, so with relevance to that, I will talk about Ganoderma, how Ganoderma can be beneficial to the human body and health. Ezt mondják a kutatók, a Ganoderma kutatói. Én azonban kardiológus vagyok, és hogy ebből a szempontból szeretném megvilágítani a Ganoderma gyógyhatását. The 400 ingredients of Ganoderma are classified under 5 major headings: triterpenes, ganoderic essence, polysaccharide, adenosine and organic germanium. A Ganodermában található 400 féle aktív összetevőt 5 csoportra oszthatjuk: a triterpének, a ganoderikus eszencia, a poliszacharidok, az adenozin és a szerves germánium. And they are all present in Ganoderma in micro quantities. Ezek mind mikro mennyiségben találhatóak a Ganodermában. So when you consume Ganoderma daily, your body concentration and the tissue concentration of Ganoderma slowly increases, and over a period of time you get the benefit of Ganoderma. Tehát amikor napi szinten fogyasztjuk, szép lassan a szöveteink, a sejtjeink mind megkapják, ezt feltöltődnek ezekkel az anyagokkal. Some of the important the medicinal effect of Ganoderma, let me summarize, that is the polysaccharide fractions, they have many medicinal benefits. And out of the polysaccharides, there is a group of compounds which is called as ganodilon, A, B and C. They reduce the blood sugar, so it's good for diabetic people. Itt most elsősorban a poliszacharidokról szeretnék beszélni. Ezeknek egy típusa a ganodelen A, B és C, aminek hipoglikémiás hatása van, tehát csökkenti a vércukorszintet.
There's another compound which is called as a GA beta glucan. This is an anti-inflammatory. That means it can reduce the pain and swelling. Van egy másik típusa is a poliszszacharidoknak, a GA-beta-glukánok, ami ugye gyulladás ellenes hatással rendelkezik. Ez a különböző gyulladásokat, daganatokat képes lecsökkenteni. Another compound which is called as a beta-D glucan, again it's an anti-tumor, that means anti-cancer and stimulates the immune system. Egy harmadik csoportja pedig a beta-D-glükán, aminek ugye tumorellenes hatása van, és stimulálja az immunrendszert. Another fraction, GZ, again an anti-tumor, that's an anti-tumor, anti-cancer. Egy másik ilyen komponens a GZ nevezetű, aminek szintén daganatellenes hatása van. Group of compounds which is called as ganoderic acids, they reduce the cholesterol, they inhibit the cholesterol formation in the body, so that your cholesterol level is controlled. A ganoderic sav egy másik ilyen összetevő csoport, ami ugye a koleszterin szint csökkentésében van jelentősége. Because high cholesterol levels, it can lead to heart attack. It's one of the major risk factor for heart disease, heart attack. So you need to keep your cholesterol level in the blood less than 115 mg/%. Ugye magas koleszterin szint az gyakorlatilag szívproblémák kialakulásához vezet. Can you repeat the last sentence? Cholesterol level has to be less than 150 mg/%. Egy átlag személy esetében 150 150 milligrams%. Milligram per percent. Yeah. Milligram százalék szinten kell lennie a koleszterin szintnek. And many fractions of Ganoderma, oleic acid, linseed, then you have cyclooctosulfur, they are all anti-allergic. És számos összetevője a ganodermának allergia ellenes hatással is rendelkezik. Cyclooctosulfur. Például a cyclooctosulfur nevezetű anyag. Because allergy is a mechanism which can trigger a lot of diseases. Mert az allergén anyagok számos betegség kialakulását tudják elősegíteni, kiváltani. And the alkaloids present in Ganoderma, they are powerful heart tonic, cardiotonic. A ganodermában lévő alkaloidoknak kardiotonikus, tehát a szívet erősítő hatása van. Ganoderstoteron, they protect the liver. That's an anti-hepatotoxic. It can protect the liver from many kinds of toxins. A ganoderstoteron nevezetű anyag, ami a ganodermában van jelen, májvédő funkcióval rendelkezik, tehát képes megvédeni a májat. Especially we consume alcohol, which is highly toxic to the liver. Például amikor alkoholt fogyasztunk, ami a máj számára egy mérgező anyag. And ganoderstoteron can protect the liver. It's an anti-hepatotoxic. Ganoderic acids fractions, they can reduce the blood pressure by this effect, ACE inhibiting effect, and they can reduce the blood pressure, antihypertensive. Tehát a ganoderstoteron nevezetű anyaga a májunkat védi, míg a ganoderikus savnak egy ACEI hatása van, ami gyakorlatilag egy magas vérnyomás ellenes hatást okoz. And with the reference to my specialty, cardiology, we have a particular compound, a very powerful compound, adenosine, which is good for the heart. It improves the microcirculation, and it's a very powerful vasodilator. It dilates the blood vessels, increases the blood flow to many organs, especially the heart. And the adenosine also is a painkiller and muscle relaxant. So this is a very powerful compound present in Ganoderma, natural adenosine in Ganoderma. És most szeretnék még visszautalni az én szakterületemre, a kardiológiára, az adenozinról szeretnék egy picit részletesebben beszélni, aminek gyakorlatilag rendkívül jelentős hatása van. Ugye egyrészt a vérlemezkéknek az összesűrűsödését meggátolja, van egyfajta az érfalakat kitágító hatása,
Ugyanakkor az izmoknak a megnyugtatását, az izmok ellazulását is okozza. And uridine and uracil, they are a group of compounds present in Ganoderma. They increase our immunity by increasing production of interferon, and they are also antiviral. És természetesen még megtalálható az uridin és az urazil nevű anyag, ami az interferon termelését segíti elő, és egy vírus ellenes hatása is van. And group of compounds which is called as glycoproteins, again they are anti-cancer. És található még egy glikoprotein nevezetű anyag is, anyagcsoport a ganodermában, ami szintén a daganatos betegségek kialakulását gátolja meg. So, there are so many compounds, present in Ganoderma which have multiple effects. Tehát nagyon-nagyon sok olyan medicinal benefits. Nagyon sok olyan anyag található a ganodermában, aminek egyszerre számos hatása van, tehát hogy nem csak egy dologra hat, hanem multifunkciós. And these are the newer compounds, and have been isolated. D6, they help in the protein synthesis, and especially in the nucleus formation. That's a nucleic acid metabolism, and they have also isolated an antibiotic, ganomycin A and B. A lot of research is going on today in many countries, and actually right now there are many clinical trials. So far there have not been any clinical trials. Now they are doing clinical trials using Ganoderma for many diseases, and especially in okay. És a ganodermában még 2 csoportját szeretném a hatóanyagoknak meg kicsit részletesebben bemutatni. A D6 nevezett anyagot, ami a fehérje szintézisben és a nukleuszsavak, tehát az anyagcserében ennek a termelését segíti, illetve egy ganomicin A és B nevezetű anyagcsoportról beszélnék még, aminek ugye antibiotikus hatása van, és a klinikai kísérletekben is egyre több olyan klinikai kísérlet is születik, ahol a ganoderma hatását vizsgálják. So actually the function of this, the effect of this, they are yet to study, and if you remember, one of the powerful antibiotics, injection penicillin, it's called as a queen of antibiotics, very powerful antibiotic, which day in and day out I prescribe for patients suffering from rheumatic fever. Very powerful antibiotic. It's derived from fungus. It was discovered by Sir Alexander Fleming, right? About 80 years back. Still that antibiotics is being used for prevention as well as treatment for rheumatic fever. Injection penicillin. You mean penicillin? Yeah, it is from a fungus, mushroom. Yeah. És itt a ganomicin A és B-vel is, tehát ez egy antibiotikum hatású anyag, ezzel is nagyon sok kísérlet született. Ugye az orvostudományban nagyon sok gyógygombát használnak, itt a penicillin nevű gombát említette példának, amit ugye Fleming fedezett fel. Tehát ő maga is nagyon sok gyógygombát használ a gyógyítás során. So, the 400 ingredients present in Ganoderma, very powerful. Tehát a ganodermában lévő 400 féle hatóanyag rendkívül erőteljes hatású. So when you consume Ganoderma daily, then all these the ingredients, they help to protect our health as well as address many of the health problems, that is the diseases. Amikor napi szinten fogyasztjuk a ganodermát, ezek az összetevők mind megtalálhatók benne, és hozzájárulnak ahhoz, hogy a napi szinten megőrizzük az egészségünket. So all these ingredients are not present in your daily food, right? In your whatever you take. You take spaghetti or your beef or rice. Indians, we like rice and wheat, and none of them of whatever the food that you are going to take daily, they lack all these ingredients. Maybe a few you may get it somewhere from the herbs or from the salads what you take, but
here in Ganoderma you have so many powerful ingredients. Tehát azokban az ételekben, amit naponta fogyasztunk, ezek az összetevők nem szerepelnek. Lehet, hogy marhahúst fogyasztunk, vagy éppen spagettit, de ezek az összetevők hiányoznak belőle. Lehet, hogy például a salátákkal beviszünk a szervezetünkbe egy kis tápanyagot, de tulajdonképpen a Ganodermában lévő anyagokat nem tudjuk bevinni. Why should you consume Ganoderma? Miért kellene nekünk Ganodermát fogyasztanunk? So being a member, being a DXN member, when you are promoting Ganoderma to your friends, your relatives, your brother, sister, he is going to definitely ask you, why should I consume Ganoderma? I will rather smoke, I will rather drink, but I will not consume Ganoderma. Megkérdezhetnek minket, hogy mi, mint DXN tagok, és erre kell válaszolnunk, hogy miért fogyasztanánk Ganodermát. Ugye barátaink, az ismerőseink megkérdezhetik, hogy miért kellene fogyasztanunk. Én inkább dohányzom, inkább alkoholt iszom, de miért kellene éppen Ganodermát fogyasztanom? So the answer is, protect your health. First of all, protect your health. A válasz erre nem más, mint hogy vigyázzál az egészségedre, védjed meg az egészségedet. So, health cannot be protected any other way. You can protect your money by putting it in a locker or a jewelry. You can put it in a locker and you are safe. But health, how can you do that? Can you, put it in a locker? Not possible. You have to protect your health. Every individual, his primary duty is to protect his health. Hogyan tudnánk az egészségünket megőrizni? A pénzünket megőrizhetjük, hogyha például elzárjuk valahova, de az egészségünkkel ezt nem tudjuk megtenni. Egészséges emberként vigyáznunk kell az egészségünkre. But unfortunately, 98% of the people, they do not think about it, they do not act on it. De sajnos az embereknek a 98%-a nem törődik ezzel, és nem tesz semmit, hogy megvédje az egészségét. When they become sick only, they start thinking about their health. Csak akkor kezdenek el gondolkodni, amikor betegek lesznek, akkor gondolnak az egészségükre. So when they become sick, they are not going to ask you, they are going to go to the doctor or the hospital. De amikor beteggé válik valaki, akkor nem téged fog megkérdezni, hanem megy az orvoshoz, vagy a kórházba egyenesen. So doctor will give you only medicine. És az orvosok gyógyszereket írnak fel. Admit and do, surgery or whatever. És He's not going to talk about health. És különféle operációkra küldenek, és nem az egészségedről fognak beszélni. So for me, DXN has given me an opportunity to talk about health. Számomra a DXN egy lehetőséget kíván, hogy az egészségről, az egészség megőrzéséről beszéljek az embereknek. So I can divide my lecture into two parts because since she's going to translate, it's going to take some time. I'm sure that you'll be able to spend some time with me and learn about this Ganoderma, because going to take another couple of hours. We'll have a break in between and then we reassemble and we'll finish it off. Lesz majd lehetőség arra is, hogy kérdezzenek ezzel kapcsolatban, nem sokára lesz egy szünet is. Tehát So health is the most precious asset. That's the message. Tehát az üzenetem, az egészségünk a legbecsesebb So every DXN member tulajdonunk. is going to promote this. És a DXN segít ebben, hogy ezt az üzenetet átadjuk másoknak First of all, every DXN member should have the frame of mind to take care of his health. Tehát valamennyi DXN tagnak gondolnia kell arra, hogy megőrizzük az egészségünket, és ezt másoknak is My health is very important to me, very, very important to me. At the age of 63, I'm 63. Én 63 éves vagyok, és ez rendkívül fontos számomra. Still I practice, I have my big practice, I work 6-8 hours a day. Still, I was working 14 hours a day, now I have reduced it. 6-8 hours a day I work and I have to be active and I have to be healthy, Korábban ugye 14 órákat dolgoztam naponta, és hogy rendkívül aktívnak kellett lennem. So my health is very, very important and I consume DXN products day in and day out. Tehát számomra az egészség egy rendkívül fontos kincs, ezért gyakorlatilag minden nap használom a DXN termékeket. So you are all, extremely lucky, or
even I can say that you are blessed that you are in DXN. Tehát rendkívül szerencsések vagyunk mi mindannyian. So Mondhatnám azt is, hogy a DXN egy hatalmas nagy áldás a számunkra. So use this opportunity to promote health to your friend, your family, your friends and people at large. Tehát használjuk ki az alkalmat, hogy az egészségmegőrzés fontosságáról beszéljünk a barátainknak, családjainknak és a tágabb környezetünknek. So how Ganoderma is going to protect the health? There are 4 basic, fundamental, powerful mechanisms by which Ganoderma can protect the health. Tehát nézzük meg, hogy a Ganoderma hogyan tudja megőrizni az egészségünket. Itt 4 mechanizmusról fogok beszélni. So in defining health, WHO said it's not the mere absence of disease. Tehát először is definiáljuk Not just the az absence of egészségünket, disease. az igazából nem csupán a betegségnek a hiánya. Because to most of the people, to whom you are going to promote DXN products, they will say, I'm healthy, why should I take it? Tehát a legtöbb ember, akinek a DXN termékeket meg fogjuk mutatni, azt fogja So mondani, health is something beyond vagyok. absence of health. Tehát ez az egészség az sokkal több, mint a betegségeknek a hiánya. So you have to be mentally healthy, physically healthy, mentally healthy, socially healthy and spiritually healthy. That's the definition of WHO. Tehát gyakorlatilag az egészségünk az azt jelenti, hogy fizikálisan, mentálisan, szociálisan, spirituálisan is egészségesek vagyunk. Right. So the first, the hurdle what you will face when you want to promote DXN products, you will hear people saying, I'm healthy, I'm healthy, why should I take DXN products? Tehát amikor megmutatjuk embereknek a DXN termékeket, azzal fogunk találkozni, hogy a legtöbb ember azt mondja, hogy én egészséges vagyok, miért kellene DXN termékeket But you need to használnom. tell them that, it's not just the mere absence of disease means that you are healthy. It's the level of, the nutrition. Today the concept is nutrition as medicine. The level of all the kind of nutrition what you get daily. Arról kellene ilyenkor az embereknek beszélnünk, hogy gyakorlatilag ugye a táplálkozásunkban nem tudunk bevinni annyi tápanyagot a szervezetünkbe. So all the food supplements given by the DXN are highly nutritive. So when there is good nutrition, that is translated into good health. Arról kellene beszélnünk, hogy a DXN-ben olyan tápanyagokat, olyan táplálékkiegészítőket kínálunk, ami tápanyagokban gazdag, ami segít az egészségünket. With regard to Ganoderma, the 4 powerful effects are how it can protect the health is by antioxidant effect, immunomodulating effect, vasodilating effect and the detoxification effect. Tehát a Ganodermában tulajdonképpen 4 hatással találkozhatunk. Ugye van az antioxidáns hatása, van egy immunmoduláló hatása, van egy ilyen értágító hatása és egy méregtelenítő funkció is. So I'm not going to use too much of high the medical words. Right? Megpróbálom nem túlságosan belemenni az orvosi szaknyelvbe. Because it's easy for me to teach an MBBS student, those who are graduated in medicine, but people, who are not doctors, it's very difficult for me to teach. But anyhow, I'll keep it very simple and so that you can understand. Tehát nem úgy fogok erről a témáról beszélni, mint hogyha orvos tanhallgatóknak tartanék előadást, hanem leegyszerűsítem és úgy mondom, hogy megértsétek. So, my job is teaching people with master's degree, right? Now master's degree in medicine. That's DM cardiology means 3 years of course after your master's degree in medicine, MD. So that level of the teaching I have to do, but I can't do this in this audience. So I will come very low down and try to sort of teach some medicine for you, right? But it's very simple, in very simple terms, right? Language. Amikor orvostanhallgatókat oktatok, akkor ők ugye már egy 5 éves képzésen túl vannak, már mesterszinten rendelkeznek, mesterdiplomával. De tehát, hogy a ti kedvetekért most sokkal egyszerűbben le fogom egyszerűsíteni a dolgokat, hogy mi is megértsük.
some of you must be familiar with these antioxidants, right? Biztosan ismerősen cseng az antioxidáns szó számotokra. When you buy, some products in the store, it will say, antioxidants added. Amikor bemegyünk egy boltba, nagyon gyakran találunk olyan árucikkekre, amire rá van írva, vagy antioxidáns hatású. There are also antioxidant pills. Vannak antioxidáns hatású kapszulák is. There are 7 types of antioxidants what we know, like vitamin A, vitamin E, vitamin C, selenium, like that, chromium, there are zinc, there are few antioxidants that we know. So don't bother about it. So Jó. that can be given as pills. Tehát 7 féle antioxidáns hatású anyag van, ugye a J-vitamintól kezdve szelénen keresztül itt számos anyagot felsorolt, azt mondta, hogy ezzel most ne foglalkozzunk. So what are these antioxidants? One of the hot subject today is in allopathy is free radicals and the antioxidants. De tulajdonképpen mik is az antioxidánsok, itt a szabad gyökökön keresztül fogja megmutatni számunkra. So these free radicals are toxic compounds which are liberated in the body by the process of oxidation. A szabad gyökök akkor szabadulnak fel a szervezetünkben, amikor egy oxidációs folyamat zajlik. All of us require oxygen, right? Without oxygen can we live? Oxigén nélkül tudunk élni? What is so special about our earth, our planet? Mi a bolygónknak, a Földnek a különleges tulajdonsága? What is so special, madam? You can answer about our earth. There are 2 important things the earth has where the other planets they do not have. 2 olyan dolog van, ami a többi bolygón nem rendelkezik. One is, the atmospheric oxygen. Az right? egyik az atmoszférában, a légkörben található oxigén. Both saturation and pressure. Ennek a telítettsége és a légnyomás. And none of the planets, in the solar system, they have that oxygen because all living are in human beings and the plants, they require oxygen for oxidation process. A naprendszerünkben nincs még egy olyan bolygó, ami légkörrel rendelkezne, ahol oxigén található, mert valamennyi élő lénynek, növénynek, embernek szükségünk van oxigénre. The second, the important thing is, the water. Water in liquid form. A másik fontos dolog az a víz, méghozzá folyékony halmazállapotban. So without water we cannot exist, right? Víz nélkül nem létezhetünk. So the fundamental, the chemical reaction what is happening in our body is the oxidation. So we require oxygen for that, and when there is an oxidation, there are a lot of toxic chemicals which are produced in the body to be eliminated from our food what we take. A testünkben az egyik legfontosabb folyamat, ami végbe megy, ez az oxidációs folyamat, és ennek során a testünkben lévő méreganyagokat ugye kiválasztjuk az oxigén segítségével. So when there is excessive production and accumulation of these free radicals, they are toxic to every cell, and this injury is called as oxidative injury or oxidative stress. Amikor nagyon túlságosan megnövekszik a szabad gyököknek a száma a testünkben, akkor ezt úgy is hívjuk, ezt a folyamatot, hogy ez egy oxidatív stressz. Especially with the unhealthy food, high intake of sugars, refined carbohydrates and excessive fat consumption, you get higher amounts of free radicals produced in our body, which is toxic to every cell in the body. A sejtjeink számára rendkívül káros az, amikor túlságosan sok cukrot, zsíradékot, szénhidrátot viszünk be, és ugye ez oxidatív stresszt okoz a szervezetünkben. We have some natural antioxidant systems in our body which can deal with that toxic compounds, free radicals. A szervezetünknek van egy ilyen természetes folyamata, ami által a szabad gyökökkel eltávolítja a testünkből egy oxidatív folyamat által. And when we take our food, there are also natural antioxidants
present in our food. Amikor tápanyagot jutatunk a szervezetünkben, tulajdonképpen oxigént is viszünk be a szervezetünkbe. Which are good to the body, and we'll be able to eliminate these toxic free radicals from the body by consuming antioxidants. Ez rendkívül jótékony hatású a szervezetünk számára, hiszen ugye a szabadgyököket el tudjuk távolítani egy antioxidáns folyamat által. Normally the antioxidants are present in green vegetables, fruits. That is why we recommend taking lot of salads and fruits. Általában a zöldségekben és tehát a zöld színű zöldségekben és a gyümölcsökben található nagyon sok antioxidáns anyag, ezért javasolják, hogy nagyon sok gyümölcsöt, zöldséget fogyasszunk. Any colored vegetables and fruits, they have high antioxidant value and effect. Minden ugye, színes zöldségben, gyümölcsben nagyon sok antioxidáns hatású anyag található. And especially when we talk about antioxidants, we always know that green tea is a good antioxidant, right? Green tea. Például a zöldtáról tudjuk, hogy egy erőteljes hatású antioxidáns anyag. And this antioxidant effect is measured in terms of ORAC, oxygen radical absorbent capacity, and the powerful antioxidant is ginseng, known to the medical world, ginseng. I hope that all of you know about the ginseng, right? It's the Siberian ginseng and the Korean ginseng. They get it from the powder of the root of ginseng, and it's a very powerful antioxidant. Az antioxidáns hatást van egy ilyen tényező, amit így mérnek is, és a ginzengről tudjuk például, hogy ez egy nagyon erőteljes antioxidáns hatású anyag. A ginzeng nevű növénynek a gyökeréből nyerik. So when we talk about the antioxidant power, in the vegetables normally around 200 units or 400 units or 600 units. Tehát általában 200-300-400 egységnyi antioxidáns anyag található meg ezekben a gyógynövényekben. Green tea, the antioxidant value is around 1200. A zöldtában 1300 egységnyi antioxidáns anyag található. The ORAC value is 5000. A ginzengben 5000 egységnyi antioxidáns található. Whereas the antioxidant value, the ORAC value of Ganoderma lucidum is somewhere around 23,000. It's a very powerful antioxidant. Viszont ha megnézzük a Ganoderma lucidumot, 23,000 egységnyi antioxidáns very powerful antioxidant. Tehát látjuk, hogy egy rendkívül hatékony, erőteljes antioxidáns hatással rendelkezik. Antioxidant power is due to the presence of organic germanium, high amounts of concentration of organic germanium which is present in GL, Ganosylium, GL. És ezt a hatást nem másnak köszönheti, mint a GL-ben is lévő szerves germániumnak, tehát a GL-ben. So, when you consume Ganoderma, especially GL, you are going to get the high antioxidant effect, and that is going to eliminate all these toxic free radicals and prevent the oxidation of cholesterol into toxic cholesterol, that is low density lipoprotein, and also protect the blood vessels. Tehát amikor a GL-t fogyasztjuk, akkor ezt az antioxidáns hatásnak lehetünk a tanúi, és can you repeat the last part? It is going to protect the blood vessels. Tehát ezáltal az érfalainkat is meg tudjuk védeni. Because the bad cholesterol, the oxidized cholesterol gets deposited in the blood vessels, and the blood vessels will get blocked. You get stroke, you get heart attack, other vascular diseases. Mert hogy a rossz koleszterinnek köszönhetően az érfalaink elzáródnak, lerakodások következhetnek be, és a szívinfarktust is okozhatnak, számos szívproblémát. So the toxic cholesterol is the LDL cholesterol, oxidized LDL cholesterol, low density lipoprotein. Tehát a rossz koleszterol az LDL koleszterol.
So, when you take Ganoderma, you are going to eliminate all those free radicals, very, very harmful, the chemical compounds. Tehát amikor ganodermát fogyasztunk, akkor ezeket a káros összetevőket el tudjuk távolítani általa a testünkből. So, high free radical production in the body, that means it is very harmful. It can lead to a lot of vascular diseases, including heart attack. And it can also promote the aging process. Amikor túlságosan magas a testünkben ezeknek a szabad gyököknek a száma, akkor ezek számos problémát okozhatnak, például ugye az öregedést is elősegíthetik, illetve egyéb más betegségeket is. You must remember, the simple understanding is aging leads to disease. Azt kell megértenünk egyszerűen, hogy maga az öregedés, tehát a szöveteinknek, testünk öregedés az betegségekhez vezet. So as you age, you get into disease process. Tehát ahogyan öregszünk, ugye a betegségek folyamatában is előre tudunk haladni. And free radicals, high production of free radicals associated with premature aging, premature disease and premature death. A szabad gyököknek a magas száma hozzávezet ahhoz, hogy idő előtt öregedjünk, idő előtt kialakuljanak különféle betegségeink, So when you és végső soron meghalljunk. When you take Ganoderma, you are going to eliminate the free radicals. That means you are postponing the aging process and postponing the disease. Amikor ganodermát fogyasztunk, ez azt is jelenti, hogy ezáltal kitoljuk az öregedésnek a folyamatát és a betegségek kialakulásának a folyamatát. How many years can a man live? Human beings live? Can any one of them answer? Hány éves korig élnek az emberek általában, férfiak? How many years can a man live? Human being live? Meddig élhetünk ember? Tehát hány éves korig élnek ezek? Mennyi? 140. 140. So my knowledge is genetically, we are designed to live for. God has created and put the genes in us, and we can live up to 120 years. Genetikailag úgy 120. 120 years. 140 years. Tehát genetikailag úgy vagyunk kódolva, Jóisten úgy teremtett minket, hogy 140 éves korunkig élhetünk. So I think recently, a person with 116 years died recently, about few weeks back. 116. 160 éves korunkig. A person died at the age of 116 recently. There was nemrégen halt meg egy ember 160 éves korában. 116? 116. 116 éves korában. Yeah. So 120. 116. So can't we live healthy for 80 years? My thinking is, can't we live for 80 years healthy? Tudunk 80 éves korunkig érni? What is the average age here in Hungary? Mennyi az átlag életkor Magyarországon? Old age. Mennyi? 70 plus, 75 plus, 80 plus. Mennyi Magyarországon, mennyi? 60? 60. For men it's 68. 68? The average. Okay. I think 68 is little low because in India we are catching up. We are 66. The average age is 66. Azt gondolom, hogy ez a 68 éves kor nem sok. Because it should be somewhere around 70 plus, 75, 78, something like that. Because the average age, life expectancy in Japan is around 80 plus. Japánban 82, 83, somewhere around that. Az átlag életkor. And in America it's around 76, 77, 78. Amerikában ez 75, most of the European 78. countries, if I remember right, it's around 75 plus. Európában ez 70 év fölött. My thinking is, till the age of 60 we can live healthy, right? Azt gondolom, hogy 80 éves korunkig élhetünk. So for that, we have to do the basic work, good food, jó táplálkozással, good oxygen, good water, good thinking. Magas oxigén. If everything is right, okay, fine, you live up to 80. Tehát megfelelő gondolkodással, magas oxigén szinten, megfelelő tápanyagokkal 80 éves korunkig simán élhetünk. My mother is 80. Az én édesanyám 80 éves. I don't know whether I will live.
I'm not sure. Nem tudom, hogy én meddig fogok élni, vagy ő meddig fog élni. And she's taking Ganoderma for the past 7 years. Az elmúlt 7 éve kezdte el a Ganoderma fogyasztását. Right? So my thinking is, looking at young people getting heart attack, young people getting cancer. Why do they get it? They neglect the health. They insult the health. Én gyakran elgondolkozom azon, amikor ugye fiataloknál is, fiatal gyermekeknél is látom, hogy daganatos betegek lesznek, So when you consume, kapnak, igen. when you consume Ganoderma, you postpone the aging process, you postpone the disease process. Amikor Ganodermát fogyasztunk, akkor ezáltal kitoljuk az öregedésnek a folyamatát. You don't want to be sick, you can't afford to be sick because, treatment costs a lot of money. Nem engedhetjük meg magunknak, hogy betegek legyünk, hiszen a betegségeknek a kezelése sok pénzbe kerül. And when you are sick in the old age, your children, they do not want you. They do not want you. They want you to die. That is my experience. I don't know how it is here. Even with a strong family bondage in India, it's very difficult nowadays for the children to take care of their parents. És manapság sajnos azt látjuk, hogy nagyon sok gyermek számára, tehát amikor a szülők ugye beteggé válnak, inkább meg akarnak szabadulni a szülőktől, tehát hogy nem egyszerűen nincs kapacitása az embernek arra, hogy gondoskodjon a szüleiről. Ezt látom én Indiában sajnos sokszor. So definitely, all of us, we want to live healthy, and one of the, the problem is, we have excessive free radical production in our body because of unhealthy diet, and we need powerful antioxidant like Ganoderma to protect our aging, to postpone the aging process and protect our health. Tehát nagyon gyakran ugye a táplálékainkban, a vízben nagyon sok szabadgyök található, és hogy ki kell, hogy toljuk a Ganoderma fogyasztásával az öregedésnek a folyamatát. See, the American Heart Association recommends regular intake of antioxidants in the form of fruits, vegetables. But what we get in terms of antioxidants in fruit and vegetables is around 200 units or 400 units, whereas Ganoderma, it gives 23,000 units of, the antioxidant effect. Very powerful. Az amerikai táplálkozás tudományi szervezet ajánlja azt, hogy antioxidánsokat fogyasztunk, 200-300-400 egységnyi antioxidást, amit ugye a zöldségekből, gyümölcsökből tudnánk nyerni. Tehát láthatjuk, hogy a Ganodermában mennyi antioxidáns van. So better we take Ganoderma and protect our health, right? Tehát akkor járunk legjobban, hogyha Ganodermát fogyasztunk, és ezáltal védjük and az free radicals, egészségünket. now they have been associated with as a cause for cancer. Excessive production of free radicals, they can lead to cancer. Now the cancer is a deadly disease, and it occupies the third major killer, right? És amikor a szabadgyökök elszabadulnak, tehát a szabadgyököknek a száma megnő a szervezetünkben, ez daganatos betegségekhez vezethet. Ez a harmadik leggyakoribb halálok. And when you are able to eliminate the free radicals, your chances of getting cancer is also reduced. Because after the age of 70, 1 in 3 will get cancer. After 70 years of age, 1 person out of 3 will get cancer. That's the statistics today. Tehát, hogyha sikerül a szabadgyököknek a számát visszaszorítani a Ganoderma fogyasztása által, akkor ugye a daganatos betegségek előfordulását is csökkenthetjük, hiszen 80 éves kor fölött minden harmadik ember daganattól szenved. And especially, the men, we tend to get prostatic cancer, but luckily it's a very, very slow growing cancer. And in women, there is a high incidence of breast cancer, cervical cancer. A férfiak esetében sajnos a prostata ráknak az előfordulása az elég jellemző, szerencsére ez nagyon lassan terjed. A nők esetében pedig a mellrák az, ami egy jelentős daganatfajta. Today, the message is, the scientific information is, cancer can be prevented. Ma a tudományos életben ez az egyik fő üzenet, hogy magát a daganatot megelőzhetjük. So since Ganoderma is a powerful antioxidant, it can
prevent cancer. It can play a major role in the prevention of cancer. Mivel a ganoderma segít abban, hogy a szabadgyököket eltávolítsuk, egy antioxidáns segíthet abban, hogy a daganatos betegséget is megelőzzük. So Ganoderma is the most powerful antioxidant known to the scientific world, and when you consume Ganoderma, it's for prevention of many diseases. A tudományos világ a ganodermát tartja az a leghatásosabb antioxidáns anyagnak, és hogy daganatos betegséget is megelőzhetünk. Tehát a betegségeket erőteljesen megelőzhetjük általa. So the first benefit was that antioxidant effect, and the second, the benefit, how it can protect our health, is by increasing the immunity. Ganoderma is a very powerful immunomodulator. Tehát láttuk, eddig ugye az antioxidáns hatásáról beszéltünk a ganodermának, a másik legfontosabb az immunmodulátor szerepe, ami szintén rendkívül jelentős. The polysaccharide and the ganodic acid fractions present in Ganoderma, they have the highest immunomodulating effect or immunostimulating effect. A ganodermában található poliszacharid és a ganodermikus savnak rendkívül erőteljes hatása van. Ez ugye növeli az interleukin szintet. So it increases interleukin 1 and 2 and interferon, which are very, very important for our immunity. Növeli az interleukin 1 és 2 és az interferon szintet, ami nagyon fontos az immunrendszerünk megerősítésében. And we have two types of immune mechanisms. One is the humoral, that's the blood-related immunity, and the cell-mediated immunity. And both the immune processes Ganoderma can stimulate. Kettőféle módon lehet, ugye az immunrendszer egy kettőféle módon, az egyik ugye a vérhez kapcsolódóan, can you go back? Yeah. A vérhez kapcsolódóan, a másik pedig ugye a szöveteknek a szintjén dolgozó immunrendszer. And especially, immunity is very important in children, and a lot of children, because they die because of infective diseases, especially bacterial and viral infections. And for them, to have good general immunity and specific immunity is important. That's why we vaccinate our children, and the general immunity is very, very critical, because many children, they contract a lot of infective diseases. Tehát az immunrendszernek különösen gyerekeknél van nagy jelentősége, ugye van az általános és a specifikus immunrendszer, ugye védőoltásokat is kapnak a gyerekek, hogy megakadályozzuk a különböző baktériumok és vírusoknak a támadását. And according to WHO, in a single day, every day about 40,000 children die all over the world, 40,000. And India's contribution, it's 10,000 every day. A lot of children die, 40,000 a day. We can't afford to lose our children, allow our children to die. A világon naponta 40 000 gyermek hal meg, ebből 10 000-en halnak meg Indiában, tehát nem hagyhatjuk azt, hogy ilyen sokan meghaljanak. This information is according to WHO, World Health Organization. A WHO világszervezetnek a statisztikája. A lot of children die because of lack of nutrition, lack of food, and lack of immunity. Nagyon-nagyon sok gyermek hal meg, amiatt, hogy nincsen elegendő táplálék, a tápanyaga, és az immunrendszere nem elég erős. That is why, all over the world, people have started, raising funds for, fighting poverty, starvation, and we are, in the other side, we are in luxury. But according to WHO, 1 billion people are hungry. They don't have 1 square meal a day. 1 billion out of 7 billion, 1 billion people are hungry. That means, we are allowing a lot of our children and young mothers, nursing mothers to die. This is a WHO statistics.
Egy WHO statisztikát szeretne említeni. A világon ugye 7 milliárd emberből 1 milliárd éhezik, és ugye nagyon sok alapítvány működik, amik pontosan azt célozza meg, hogy segítse, hogy ezeket az embereket kiemelni a szegénységből, és hogy táplálékhoz jussanak. Nagyon gyakran előfordul az, hogy nem csak gyermekek szenvednek hogy az éhségtől, hanem gyermekeiket tápláló anyák is. The most powerful immunostimulator is the mother's milk. Next to the mother's milk, Ganoderma is the most powerful immune stimulator. Az immunrendszer megerősítésében, hogy az anyatejnek van nagyon jelentős szerepe, és az anyatej mellett a Ganoderma a másik ilyen anyag, ami rendkívül erőteljes immunerősítő hatással rendelkezik. So by giving Ganoderma to children, we can improve the immunity. That is why Dr. Lim has come out with a very powerful product, Cocozi, that is meant for children. Anybody can drink that Cocozi, irrespective of the age, but that product, it's specially designed for children because the Ganoderma is a very powerful immunomodulator. It stimulates your immune system. And when you give Ganoderma, Cocozi to children, they never get cold or cough or anything. They are fine. Hogyha a gyermekeknek az immunrendszerét szeretnék megerősíteni, ezt is ugye a Ganodermával tehetjük. Pontosan ezért fejlesztette ki Dr. Lim a Cocozi nevezetű ugye, forró csokit Ganodermával, mert ezáltal megerősítjük a gyermekek immunrendszerét, például sokkal nehezebben kapnak el betegségeket, megfázást, tehát a Cocozi segítségével. And recently I had been to Kenya and Ethiopia. There, we are allowing a lot of children to die because of poverty. Kenyában, Etiópiában nagyon-nagyon sok gyermek meghal szegénység következtében. And there for nutrition, one of the project is to give this spirulina in their gruel for the small children, women. És pontosan ezért jött létre ez a projekt, amikor fiatal gyermekeknek spirulinát adnak. And a lot of voluntary agencies and governmental organizations and non-governmental organizations, they are supporting such projects all over the world, and especially Mr. Bill Gates, he has given all his money, 90 billion to charity, Bill Gates Foundation, 90 billion US dollar. Például Bill Gates is 90 millió dollárt adott jótékonyságra, de számos kormányzati és nem kormányzati szerv működik, akik ezeket az éhező gyermekeket támogatják. Actually, that money is to fight against malnutrition and natural calamities. Definitely, you and I will not give even 1% of our money, but what he had given is all his wealth, all his money to Bill Gates. Gates Belinda Foundation, that's 90 billion US dollars. And even the second richest man, Warren Buffett, he has donated 50% of his wealth to such, projects, especially for children and women. Bill Gatesnek a nevét említette, aki egy jelentős vagyonát, 90 millió dollárt adott ilyen célból, hogy támogassa ezeket az alultáplált szegény embereket, különösen gyermekeket, nőket. So my thinking is, by promoting these simple products in DXN, either Cocozi or Spirulina, we are going to improve the health of so many hundreds and thousands of children and women. Tehát pontosan ezáltal, hogy a spirulinát és a kokozit is így ajánljuk, nagyon sok nőnek és gyermeknek az egészségéhez tudunk hozzájárulni. And that cannot be done by doctors, hospitals or drugs. És ezt sajnos nem tudják megtenni az orvosok, kórházak. It is only nutrition, nutrition, nutrition. And that spirulina is a very powerful product, food supplement which contains all the nutrition, especially the vitamins, minerals and trace elements. És ezt nem tehetjük meg másképpen, mint hogy tápanyagokat viszünk be a szervezetünkben. A spirulina ennek egy nagyon jó példája, ami vitaminokban és ásványanyagokban is rendkívül gazdag. Especially talking about children and women, the malnutrition.
The undernutrition and anemia kills a lot of women and young children. Különösen itt a gyermekekről és a nőkről beszélünk, akiknek az esetében azt látjuk, hogy nagyon sok esetben ugye a vérszegénység által nagyon sok nő és gyermek halálához vezethet az alultápláltságból fakadó vérszegénység. Ganoderma is also a very, as I said, it's a very powerful immunomodulator. There are a few diseases which are caused by abnormal immune mechanism. They are called as autoimmune disease, and Ganoderma will be able to address those diseases, especially diseases like rheumatoid arthritis. There are other diseases like systemic lupus erythematosus, polyarthritis, so many autoimmune diseases, and Ganoderma, being a very powerful immunomodulator, it modulates the immune system, and thereby it is able to control the diseases which are called as autoimmune diseases. A ganodermának egy jelentős immunrendszer moduláló hatása van, ami a számos autoimmun betegség gyógyításában segíteni tud. By acting on the immunity, Ganoderma can help to kill the cancer cells. That's so one of the the effect of Ganoderma, which is able to act as an anti-cancer agent. By acting on the immunity. Our immune system can identify the cancer cells and kill those cancer cells. Cancer cells are abnormal cells. We'll come to that little later. Pontosan azáltal, hogy az immunrendszert erősíti a ganoderma, ezáltal képes megölni a rákos sejteket. Tehát egy szervezet természetesen megöli tulajdonképpen, ha megerősítjük az immunrendszerünket. So immunity, by increasing the immunity, Ganoderma can protect the health. That means no infection and no infective diseases. Tehát pontosan a fertőző betegségeket tudja azáltal a ganoderma az életünkből eltávolítani. When you have a high level of immunity, you can resist the especially the present viral infections like the bird flu. Recently we had an outbreak in India. The chikungunya virus, viral infections, very distressing disease. A lot of people get arthritis, chronic arthritis because of the chikungunya, and we don't know. In the coming years, because of the viral mutation, we will be exposed to a lot of this very virulent strains of viruses, different kinds of viruses, and it's good that we must increase our immunity. Otherwise, we may not have drugs to kill those viruses or bacteria. So, scientists have already warned that better you have a proper immunity and proper nutrition, because drugs are not going to help. A ganodermának abban van rendkívül jelentős szerepe, hogy megerősíti az immunrendszerünket, tehát számos például vírus ellen annyira megerősödik a szervezetünk, hogy ugye meg tudjuk védeni magunkat. Például Indiában tört ki nemrégiben egy nagy ilyen vírusjárvány. Tehát az orvosok is arra figyelmeztetnek minket, hogy egyszerűen nem tudnak újabb és újabb gyógyszereket kitalálni a különféle vírusmutációkra, tehát gyakorlatilag az immunrendszerünket kell megerősíteni. So like plague, I mean it was deadly about 100 years back or even 80 years back. Now some killer diseases, viral diseases, and come back in the coming years. So better we increase our immunity against such viral and bacterial illnesses. And we know that Ganoderma is a powerful immunomodulator, and you must consume Ganoderma so that you have a high level of immunity. A pestisnek a példáját említhetjük, ami ugye 80-100 éve hódító betegség volt, és ez most ugye újra is visszatér. Gyakorlatilag Ganoderma az, ami megerősíti az immunrendszerünket, és úgy ezeket a betegségeket le tudjuk győzni. So the third powerful mechanism by which Ganoderma can protect our health is by acting on the
vascular system, that is on the blood vessels, and especially two components, that is adenosine and guanosine. There are two components present in Ganoderma which are powerful in improving the microcirculation. A harmadik terület, amihez elérkeztünk, a ganodermának a gyógyhatását illetően, ez amit gyakorlatilag az ereink, az értágító hatása, ugye kettőféle, az adenozint említette, aminek egy ilyen vértágító hatású anyag. Blood flow is very, very important to every cell, every tissue, every organ. Ugye az előbb még említette a mikrokeringésnek a fontosságát, amit nagyon tud segíteni a ganoderma, tehát ezáltal eljutnak a szöveteinkhez, sejtjeinkhez a különböző tápanyagok. Only through the blood the oxygen can be transferred, the nutrition can be transferred, and all the waste products can be taken back to liver and kidney for excretion. So blood flow is very, very critical for functioning of every tissue and organ as well as for our health. A vérkeringés által tud eljutni az oxigén a sejtjeinkhez, és ezt állítja a tápanyagokat is, illetve a méreganyagokat is elviszi a szervezetünkből. In Ganoderma we have two powerful compounds. One is adenosine, other is guanosine, which will improve the blood circulation, especially the microcirculation, because adenosine and guanosine are powerful vasodilator and antiplatelet. And the blood has to pass through a very small, the capillaries, which is 1/100th of the thickness of the hair. A ganodermában kettő erőteljes anyag található, az adenozin és a ganozin, ami a mikrokeringés, adenosine and ganozin has got important role in very, very thin, which is blood vessels which are 1/100th the thickness of the hair. But the previous part. Previous part, they are vasodilators. They dilate the blood vessels. Kitágítják az ereinket. And increase the blood flow. Megnövelik a vér áramlását. In the thin blood vessels, which are 1/100th the thickness of the hair. És ezek annyira olyan vékonyságú kis kapillárisok, mint ami a hajszálunknak tulajdonképpen a 100. része, tehát hogy tényleg nagyon szűk, keresztmetszetűek. Only if the blood flow happens in those thin vessels, the oxygen will be delivered from the red blood cells to the tissues, to every cell. The carbon dioxide will be taken back, and lot of the transfer of nutrients will take place, and that is a place, the adenosine and guanosine is going to act, and those blood vessels are called as microcirculation. Tehát, hogy ezen a kis szűk keresztmetszetű kapillárisokon fog eljutni a szövetekhez az oxigén is, és az adenozin és a ganozin nevezetű anyag is itt tud hatni, tehát hogy átadja a tápanyagokat a sejtjeinek. És so only if your vascular system, your microvasculature is healthy, blood flow is healthy, all your organs will function normally. Your brain, your heart, your liver, your kidney, your eye. So microcirculation is very, very critical, and this microcirculation will be taken care of by this adenosine and guanosine. Tehát, hogyha jól működik ez a mikrokeringésünk, akkor az adenozin és a ganozin is megfelelően tud hatni, és valamennyi szervünk, a szívünk, a májunk, tehát valamennyi szervünk jól fog működni. So when there is good blood flow, that means good oxygen, good nutrition for all the cells, and that is translated into health, that is organ function, because especially in the old age we need proper blood circulation. Tehát amikor gyakorlatilag rendben van a keringésünk, a mikrokeringésünk, jól működnek a szerveink, ezt le is fordíthatnánk az egészség szóval, ezt jelenti az because egészségünket. blood circulation is very, very vital.
rendkívül very fontos, vital for our health. életfontosságú a jó vérkeringés az egészségünkhöz. And there are no drugs which will improve the blood circulation from head to foot. És nincs még egy olyan is no drug. gyógyhatású anyag, ami tetőtől talpig segítene a megfelelő vérkeringésben. Except, there are few drugs which can improve the blood circulation to the heart, nitrates, or some drugs for your brain. Vannak olyan gyógyhatású anyagok, amik segítenek abban, hogy például a szívünkben vagy az agyunk megfelelő vérkeringéshez jusson. But your entire body requires proper blood flow. De az egész testünk számára szükséges a megfelelő vérkeringés. So we doctors, we have realized that very late, and only now we have realized that there are no drugs which can improve the blood circulation from head to foot, and we have come out to the fact that to improve the blood circulation, any physical activity is the best in terms of walking, swimming, cycling, jogging. So today we cardiologists, we promote saying that walking is the best medicine. Tehát mi orvosok is nagyon későn jöttünk arra rá, hogy nagyon fontos, hogy a vérkeringésünk rendben legyen tetőtől talpig, és hogy azt gondoljuk, hogy a testmozgás az egyik ilyen dolog, amivel nagyon elősegíthetjük az egészségünket, például a gyaloglás egy ilyen, ami rendkívül hatékony lehet. And now the American Heart Association recommends that, our European Heart Association for that matter, or British Heart Association, they say you walk daily for 45 minutes. Az amerikai és az európai szív társaság is azt javasolja, hogy naponta 45 percig gyalogoljunk, hetente 5-ször. And that will be translated into health. És ez az egészséget fogja számunkra jelenteni. Especially with reference to heart. Különös tekintettel a szívünkre. How can you do that? How can you, improve your heart's health, because heart also requires adequate blood supply, good oxygen, good nutrition, because heart is supplied by the coronary arteries, and normal blood flow should be there. There should not be any blocks. And when you walk, your output, the contractility to the heart increases, the output increases, and your blood circulation to the heart increases. Tehát a szívünk számára rendkívül fontos, hogy ugye a szívünket a koszorúér veszi körül, és hogy ez megfelelőképpen elegendő vért és oxigént tudjon eljuttatni a szívünkhöz. Tehát amikor fizikai aktivitásunk van, ez segít ebben. Heart has got a tremendous reserve capacity. That means, it can pump more blood if needed. A szívünknek van egy olyan tulajdonsága, hogy amikor szükséges, akkor képes a megfelelő mennyiségű vért pumpálni. Heart is a very powerful organ. It's God has created that the heart very strong and very dependable, and it never stops. A szívünk egy rendkívül fontos szervünk. Jóisten úgy teremtett meg minket, hogy egy rendkívül erős szervünk. Most dependable organ in the body. Az egyik legfontosabb szervünk, amitől függ a testünknek a működése. Every organ can fail, but heart, it is last to fail. It's last to faith. Yeah, in the last, when every organ is dead, then only the heart stops. Igen, tehát hogy ez az egyik olyan szervünk, ami leglényegesebb, a többi, tehát hogy ez nem állhat meg, a többi szervünkkel lehetnek fennakadások, de szívünk, ez az utolsó, ami megállhat. So God has created the heart like that. It's a very powerful, dependable pump. And tehát ez egy rendkívül erőteljes hatású pumpája a szervezetünknek, ez egy nagyon fontos, nélkülözhetetlen. Most dependable, man-made machine is the aircraft engine, the Rolls-Royce engine, the most dependable man-made machine, Rolls-Royce engine, aircraft engine, because it can work for 14 hours non-stop, transatlantic, right?
Enélkül nem safe. tudunk létezni, ezt egy ilyen Rolls-Royce motorhoz hasonlítja, ami 40 órán keresztül And I was képes told, működni. the aircraft has to be, always, kept flying. Otherwise, when it is down, Hogyha ez a gets motor into megáll, problems. akkor tulajdonképpen lezuhanunk, és nem tudunk tovább működni. Tehát ez a Rolls-Royce So motor, like that, amit heart cannot rest. It has to pump. Tehát a szívünk nem állhat meg dobogni, tehát enélkül nem tudunk létezni. And how many times it pumps in your lifetime? 3 billion times. 3 billion times it pumps. Életünkben 3000 milliárdszor húzódik össze a szívünk, annyit dobban. So the blood supply is very critical for the heart, and also the oxygen and the nutrition, and the adenosine and guanosine present in Ganoderma, they can increase the microcirculation. And I said that heart has got a tremendous reserve. When you are sitting, the heart pumps around 4 liters of blood every minute. 4 liters of blood every minute. Tehát rendkívül fontos, hogy a szívünket ellássuk megfelelő mennyiségű vérrel, oxigénnel, és ebben az adenozin tud segíteni. Amíg itt ülünk, percenként 4 liter? 4 liters of blood. 4 liternyi vér. Every minute. A minute. Minden percben 4 liternyi vér megy keresztül a szívünkön. So when there is a demand to pump more blood when you walk, when you cycle, when you swim, the heart can pump more blood. That means 6 liters, 8 liters, 10 liters. And heart has got the unique capacity of large reserve that it can pump 30 liters of blood every minute, 30. Tehát amikor például úszunk, futunk, akkor képes ez a mennyiség megemelkedni, akár 6 literre is, de tulajdonképpen ha nagyon nagy szükség van, akkor akár 30 liter percenként is lehet ennek a mennyiség, ami átfolyik a szívünkön. So who will require that kind of output from the heart? 30 liters, 30 liters. Athletes, if they want to do 1,500 meters or the long distance running, like what the Kenyans do, or they have to have the tremendous stamina, and they have to train their heart, training the heart. Amikor egy nagyobb erőfeszítésnek van kitéve, tehát például 1500 métert akarunk futni, vagy például gondoljunk a kenyai futókra, hogy hozzá kell szoktatni a szervezetüket ahhoz, hogy egy nagyobb mennyiségű vért pumpáljon a szív. So you must understand, heart is a very, very powerful organ, dependable organ, and that organ requires adequate oxygen, adequate nutrition, and Ganoderma, by having adenosine and guanosine, can give more blood supply to the heart as well as to all the organs in the body, including your brain, heart, liver and kidney, eyes. Tehát a szívünk egy rendkívül fontos szervünk, ami nélkül ugye nem tudunk létezni, és megfelelő mennyiségű vérhez és tápanyaghoz kell, hogy jusson, amit ugye Ganoderma tud segíteni ebben, hogy ez megtörténjen. So I see a lot of people walking and jogging here. How many of you walk every day? Nagyon sok embert láttam itt, How many of you walk for 45 minutes every day? Akik futnak, joggingolnak. Every day, 45 minutes, at least 5 days in a week. Gyalogol. Only few Minden nap hands? fut. Csak néhányan? So if you want good health, walk, walk, walk. Azt tanácsolja, hogy ha megtehetjük, akkor csak gyalogoljunk, Don't take drugs. Ne gyógyszereket szedjünk. Right? If you require drugs, your doctor is going to give, but walk. Walking is the best medicine, and walking is translated into health. A gyaloglás az egyik legjobb gyógyszer, ami lehet számunkra, ez pedig az egészséget jelenti számunkra. Here in Ganoderma, the powerful components are adenosine and guanosine. You don't get this guanosine and adenosine in your daily diet, in your bread, or in your spaghetti, or in your rice, or your chicken, or your beef or pork. A ganodermában az adenozin és a ganozin a két nagyon fontos anyag, és ezt vagy táplálékkal, például rizssel, csirkével, marhahússal nem tudjuk bevinni a szervezetünkbe. Okay, you get carbohydrates, you get proteins, you get fats, essential fats, Tehát különféle some vitamins, some minerals, but to
add up to the, the vitamins and minerals, don't forget that spirulina. Spirulina is very powerful because it has those micronutrients. Micronutrients means vitamins, minerals and trace elements. A spirulina az egyik ilyen anyag, ami által ezeket a mikrotápanyagokat be tudjuk vinni a szervezetünkbe. So today's concept is nutrition as medicine. Nutrition as medicine. Tehát az orvostudománynak ez egy majd nagyon fontos irányzat, hogy a tápanyagok által gyógyítás. Book written by a doctor. He is an MD, physician in United States. Van egy amerikai orvos, aki egy könyvet írt erről. And he writes about how this lack of micronutrients can kill a person, can lead to many diseases. So micronutrients are very, very important, and spirulina gives all the micronutrition. Ebben a könyvben ez az apart from orvos high amount of proteins. A mikrotápanyagoknak a fontosságáról írt, és a spirulinában mindezeket megtalálhatjuk. Just looking healthy or being little obese doesn't mean that he has got health. No, he may be lacking in micronutrients. Tehát azért, mert valaki jól néz ki, vagy egy picit túlsúlyos, az nem biztos, hogy azt jelenti, hogy egészséges. Ganoderma has got this adenosine and guanosine ez a tápanyag. To improve the blood circulation, especially the microcirculation, which you are not going to get in your daily diet. A ganoderma pontosan ezért daily fontos, food. mert ezeket a mikrotápanyagokat el tudja juttatni, és naponta be tudjuk vinni a szervezetünkbe, amit amúgy a táplálékunkkal nem tudnánk bevinni. So far, I have covered the first part, that is how Ganoderma is going to help you in maintaining the health. Eddig arról beszéltem, hogy a ganoderma hogyan tud segíteni abban, hogy az egészségünket megőrizhessük. These three powerful effects, the antioxidant effect, the immunomodulating effect and the vasodilating effect, they are all very unique to Ganoderma and they are powerful effects of Ganoderma. Eddig a háromféle hatásáról beszéltem a ganodermának, az antioxidáns, az immunmoduláns és az értágító hatásáról, ami nagyon egyedülállóan a ganodermának van meg, és nagyon rendkívül erőteljes hatású. As I mentioned earlier, everyone requires health. All these 7 billion people, they require health. De korábban erről már beszéltem, hogy valamennyiünk számára fontos az egészség, a Földön élő 7 milliárd ember számára, valamennyiünk számára fontos. But unfortunately, only 2% of the people, they focus on health. They eat good diet, they sleep well, they have clean air, clean food, clean water, clean habits, so that they are healthy. De sajnos az embereknek a 2%-a számára fontos csak az, hogy vigyázzanak az egészségükre, hogy olyan tisztaságú vizet igyanak, hogy bevigyék azokat a tápanyagokat a szervezetükbe, amire szükségünk van. So our primary duty as DXN members is to promote health. Számunkra, mint DXN tagok számára ez egy elsődleges kötelesség, hogy az egészség fontosságára felhívjuk a figyelmet. And we are going to promote DXN products to healthy people. Mi tehát a DXN termékeket egészséges emberek számára ismertetjük meg. And it is also true that when you promote these products to healthy people, they are going to ask you a question. I'm healthy, why the hell I should take DXN products? De amikor egészséges emberek számára mutatjuk meg ezeket a termékeket, meg fogják tőlünk kérdezni, hogy miért kellene nekünk ganodermát fogyasztanunk. But you should be able to tell them, look, just mere absence of disease is not health. You need good nutrition. You need good, the medicinal benefits of Ganoderma. You need to protect yourself. De azt is el kell ilyenkor mondanunk, rá kell mutatnunk arra, hogy azért, mert nem vagy beteg, ez nem jelenti azt, hogy egészséges vagy. So along with your szükséges, food, hogy megfelelő tápanyagokat vigyél be a szervezetedbe. Along with your food, you take the nutritional supplements where spirulina is going to give a lot of vitamins and trace elements and good high amount of protein and
other vitamins, and also De fontos az is, hogy ugye az étkezésünk mellett vigyünk be a szervezetünkbe, például a spirulínát említhetnénk, olyan tápanyagokat, amik segítik, hogy megfelelő mennyiségű fehérje, ásványi anyagok, vitaminok kerüljenek a szervezetünkbe. and also Ganoderma, when you take daily, then you are going to protect your health. És hogyha naponta fogyasztjuk a ganodermát, akkor az egészségünket is meg fogjuk őrizni. It's very difficult to promote, DXN products to your family members or your friends. They will say that I'm healthy. I don't have to take. But Nagyon nehéz bemutatnunk a ganodermát a barátainknak, családtagjainknak, mert azt mondhatják, hogy figyelj, egészséges vagyok. so because most of us think, this has medicinal benefits only meant for people with disease or sick people. It is not so. Mert azt gondolhatják, hogy ezek a termékek, ezek beteg emberek számára vannak. Sick people are going to take medications, and along with the medications, if they are able to take Ganoderma, they will have the additional benefits. I think my second part, let me talk about it, because this I went little elaborate because since most of you are members of DXN, you should know scientifically why when talking to somebody, you should give this information and why one should take Ganoderma and how it is going to act on protecting the health. Tehát a betegek számára nagyon hasznos lehet az, hogyha a gyógyszereik mellett még a ganodermát is fogyasztják, illetve ezeket a termékeket, de arra is képesnek kell lennünk, és arról is szeretnénk beszélni még, hogy hogyan tudjuk az egészségünket megőrizni. So good morning once again. Még egyszer szép jó reggelt mindenkinek! So in the first part we talked about three powerful effects of Ganoderma. Az első részben a ganodermának a 3 erőteljes hatásáról beszéltünk, tehát 3 területet említettünk. And we explained how it can protect our health. És arra azt magyaráztam meg, hogy hogyan tudja az egészségünket megvédeni a ganoderma. And in disease also, Ganoderma has got a very powerful role to play. Betegségek esetén is egy rendkívül erőteljes szerepet tud játszani a gyógyulásban a ganoderma. So in this session, for about 45 minutes, I'll try to cover up those points. How Ganoderma can be useful in disease. Ebben a 40-45 perces előadásban szeretném arról beszélni, hogy betegségek esetén hogyan tud a ganoderma segíteni a felépülésünkben. And it is true that 70% of the people, they die of diseases which are caused by either reduction of blood flow or blockages of the arteries leading to complete stopping of blood flow in the blood vessels. Az emberek, tehát az elhalálozások 70%-ában az játszik közre, hogy olyan betegségekben halnak meg az emberek, ahol vagy elzáródik, tehát valami elzáródás történik a véráramban. What was the blockage? Due to complete stoppage of the blood flow. Tehát, hogy teljesen elzáródik a véráramlása. So if that is going to happen, it's common to find, people suffering from stroke. That's a brain disease. Például a stroke esetében is ezt látjuk, ugye, amikor az agyat érinti, illetve a szívinfarktus esetében failure, is. Amikor megáll az ember or szíve, kidney failure, amikor a vese működés leáll, or liver failure. amikor a máj működése megáll. So one of the major
killer disease is heart disease. Tehát az egyik legfontosabb halált okozó betegség a szívvel kapcsolatos Second most betegség. common killer disease is brain disease. A strokes. halálhoz vezető másik legfontosabb az agyat érintő stroke. So we must understand that as I mentioned in the last session, that blood flow is going to be very, very critical for normal functioning. Tehát az And- előző részben már beszéltünk arról, hogy a vér áramlásának egy rendkívül fontos szerepe van, And if the blood flow is going to decrease, or if there is a complete stoppage of the blood flow, we end up with having stroke or heart failure or heart attack or kidney failure. tehát abban az esetben, hogyha lecsökken a véráramlásnak a sebessége, vagy ugye ez megakadályozódik, akkor ez mindenféle szívbetegséghez So 70% vezethet, illetve különböző egyéb betegségekhez. 70% of the people, they die of what is called as vascular diseases. Az emberek 70%-a az érrendszerhez az érrendszer működésével kapcsolatos betegségekben hal meg. So when you have such diseases where there are blockages in the arteries or Akkor történik velünk ilyen betegség, amikor elzáródik az érrendszerünk. or there is a complete cessation of stoppage of the blood flow in the arteries that is happening, then we give drugs which will improve in allopathy. Amikor We az- give drugs which will improve the blood flow to that particular organ. Let Tehát- it be brain, let it be heart, let it be kidney. Tehát, hogy ez gyakorlatilag akár a szívünkkel, akár az agyunkban történhet, vagy a vessénkben, amikor ugye nem tud megfelelőképpen áramolni a vér, és az Szóval- artériáinkban ilyen blokk, So elzáródás következik be. normally to improve the blood flow, we give drugs which are called as vasodilators. És ezekben az esetekben az orvosok értágító gyógyszereket adnak azért, hogy a vér áramlását elősegíthessék. Which will improve the microcirculation and also the antiplatelet drugs. Antiplatelet drugs like aspirin or clopidogrel, which Tehát- will reduce the blood clotting and improve the microcirculation. Tehát olyan gyógyszereket adnak, ami mondjuk adenozint is tartalmaz, tehát például az aspirint is említi, ami gyakorlatilag ugye vérrögök képződését megakadályozza, illetve a mikrokeringést javítja, és hogy tehát a vérrögök kialakulását In megállítja. Ganoderma, we have adenosine and guanosine, A ganodermában az adenozin és a ganozin nevezetű anyag található, which are basically vasodilators and improve the microcirculation, ami a mikrokeringést javítja alapvetően, and also have the antiplatelet effect. és egy olyan hatása van, hogy a vérlemezkéknek az összetapadását meggátolja. So, Ganoderma can act as a drug in patients with those vascular diseases because of these two powerful effects, that is vasodilator action and the antiplatelet action. Tehát pontosan a ganoderma gyakorlatilag gyógyszerként működtet az olyan betegek esetében, pontosan amiatt, hogy a vérlemezkék összetapadását gátolja és javítja a keringést. So, when you are when you are consuming Ganoderma, along with the medications, you have to give the Ganoderma. Tehát a ganodermát a doktorunk által felírt gyógyszerszedésével együtt kell szedni, Because for any disease, doctor is going to prescribe medications, and those medications are necessary for the disease process, to control the disease process. So, az orvosaink ugye betegségek esetén gyógyszert szednek, és hogy ezt folyamatosan kell szednünk kell ahhoz, hogy ugye meggyógyulhassunk. so along with the medications, you have to take Ganoderma to have the additional benefit. Tehát a gyógyszerünk mellé ganodermát tudunk szedni, hogy a ganodermának a pozitív hatásait ki tudjuk használni.
Tehát a gyógyszerek mellett kell szedni magyarul. So if a patient with heart disease or a brain disease or a kidney disease is on multiple drugs, say for example for high blood pressure or diabetes or for improved blood circulation, vasodilators or blood thinners, along with that you give Ganoderma. Itt számos betegséget felsorolt, a különféle szívbetegségeket, what heart disease, what were Along with the medication, you need to give Ganoderma for heart disease or brain disease or any other vascular problems. Tehát az érrendszerrel kapcsolatos betegségek, a szívet érintő betegségek, az agyat érintő betegségek mellé kell adni a Ganodermát. Drugs are absolutely necessary when you get the disease. Amikor betegek vagyunk, akkor nagyon fontos, hogy szedjük a gyógyszereinket. And it's very important for all of us to remember that never stop the medications. You must continue the medications, and with the medications you advise the person to take Ganoderma. Tehát ez nagyon fontos, hogy ezt soha ne felejtsük el, hogy soha ne hagyjuk abba annak a gyógyszernek a szedését, amit az orvosunk felé, emellett szedjük a Ganodermát. As far as the Ganoderma is concerned, there are no contraindications for taking Ganoderma. Anybody can take Ganoderma. A Ganodermát tekintve elmondhatjuk, hogy nincsen kontraindikáció. And whatever medications that he is taking. Ellenjavallata. So for people with the vascular disease, Ganoderma is very, very powerful in improving the blood circulation and improving the disease process. Tehát nagyon fontos, hogy az érrendszeri betegségekkel küzdő betegeink számára tehát nagyon segít a Ganoderma abban, hogy a vérkeringést The second powerful medicinal benefit of Ganoderma is as a painkiller. A másik fontos tulajdonsága a Ganodermának az, hogy fájdalomcsillapító hatással rendelkezik. And inflammation leads to pain. A gyulladás fájdalomhoz vezet. Ganoderma is a very powerful anti-inflammatory agent. A Ganoderma egy nagyon erőteljes gyulladás csökkentő anyag. It's very common to have after the age of 45, 50, 55, a lot of people suffer from arthritis. 40-45 éves kor után nagyon sok ember szenved artritisztől. And inflammation is the fundamental process by which people get into many diseases, like let it be arthritis, let it be brain disease or heart disease. So inflammation leads to lot of diseases. A gyulladás az nagyon-nagyon sok betegség kialakulásához vezethet, tehát akár szív, akár az agyat érintő betegségek kialakulásában is szerepet játszik a gyulladás. And Ganoderma is a very powerful anti-inflammatory agent. És a Ganodermának egy nagyon erőteljes gyulladás csökkentő hatása van, egy olyan anyag. So in arthritis it can be very, very helpful. Tehát artritis esetén ez nagyon-nagyon sokat segíthet. As a natural painkiller. Ez egy természetes fájdalomcsillapító. And also in some of the brain diseases which are basically caused by inflammation, that is Alzheimer's and Parkinsonism. És számos agyat érintő betegség kialakulásában is, mint például az Alzheimer vagy a Parkinson betegség, a gyulladás ugye szerepet játszik. In the University of Texas, they have studied the effect of Ganoderma on these two disease processes, Alzheimer's and Parkinsonism. They have said it can be useful in these conditions and it can be used with the medications. Erről számos ugye kutatás, tanulmány is született, hogy az Alzheimer és a Parkinson betegségek esetén a Ganoderma nagyon-nagyon hasznos lehet. And one of the commonest condition all of us have is arthritis. Ez az It's related to aging process. Ez egy rendkívül gyakran előforduló betegség, ugye ez a korunk előre haladtával jelenik meg. There are 248 joints in our body. 243 kis izület van a testünkben. And all of us get into some form of arthritis at the old age. És ahogy öregszünk, ez az artritisnek egy fajtáját hozhatja elő. And generally in allopathy we give
painkillers or anti-inflammatory drugs. A nyugati orvoslásban általában gyulladáscsökkentő anyagot vagy fájdalomcsillapító anyagot írnak fel az orvosok erre. And this group of drugs are very toxic, very harmful to the body. Ezek az anyagok rendkívül mérgezőek, károsak lehetnek a testünk számára. And the most used and misused drugs in the world are painkillers. A világon a legtöbbet használt és a legrosszabb módon használt gyógyszerfajta a fájdalomcsillapítók. Tehát ezt használják a legtöbbet az emberek, és ez káros is tud lenni. So it is said that never misuse painkillers. Tehát, hogy ez egy nagyon fontos üzenet, hogy sohasem használjuk nem megfelelő módon a fájdalomcsillapítókat. Because one tablet of painkiller can lead to kidney failure or bone marrow depression or bleeding. Tehát akár egy tablettányi fájdalomcsillapító is vese elégtelenséghez vezethet, vagy pedig vérzést is kiválthat egyetlen egy darab tabletta. So very, very important that you should not use painkillers unnecessarily. Tehát ez egy nagyon-nagyon fontos üzenet, hogy soha ne használjuk a fájdalomcsillapítókat, amikor nincs erre igazán szükség. And generally in many countries, you don't require a prescription for a painkiller. Do you Nagyon-nagyon sok ország prescription for a painkiller? Ahol fájdalomcsillapítókat csak receptre írhatnak fel. Magyarországon mi a helyzet? Madam, here you need a prescription for a painkiller? There are certain painkillers that you are Panadol or whatever painkiller. You require? Panadol is without or it's over the counter? Panadol is without prescription, but there are certain types that are for prescription. But it's the most misused, the painkillers, and never misuse painkillers because they can be deadly. Tehát soha ne használjuk akkor a fájdalomcsillapítókat, amikor nincsen valóban szükség rá, mert ez nagyon halálos következményes lehet. In fact, all of us will have some form of arthritis. We have to depend on painkillers some stage or other. We require painkillers, but at the same time we have to be very cautious. Előfordulhat, hogy beérkezünk egy olyan életszakaszba, amikor szükségünk lehet, tehát kialakul az artritisnek valamilyen fajtája nálunk, tehát szükségünk lehet fájdalomcsillapítókra, de megfontoltan használni. Ganoderma is a very safe and natural painkiller. A ganoderma egy nagyon biztonságos és természetes fájdalomcsillapító. So a lot of people with arthritis can be helped with the Ganoderma RG and GL. Tehát nagyon sok mindenkit segíthetünk ganodermával, RG-vel, GL-lel, aki artritisek vagy fájdalmak. They will require less of pain medications. Tehát lecsökkenthetjük a fájdalmat ezáltal. And sometimes for severe forms of arthritis, we need to give steroids or even anti-cancer drugs like methotrexate for rheumatoid arthritis. Tehát az artritis bizonyos formáinak esetében előfordul, hogy fájdalomcsillapítót kell használni, vagy szteroidot kell használni. Because some patients with arthritis, especially rheumatoid arthritis, that they cannot even walk. Vannak olyan artritisztől szenvedő betegek, akik meg járni se tudnak. So they have to be helped by such dangerous, toxic medications. Tehát nekik szükséges, hogy segítsék őket ezekkel a mérgező, veszélyes So for them, if you are able to help them with the Ganoderma, tehát segíthetjük őket a ganodermával, a GL és az RG-vel. They can, reduce the consumption of those toxic drugs. Mert ez segíthet abban, hogy kevesebb olyan mesterséges fájdalomcsillapítóra legyen szükségük, amire méreg anyagot termel szervezetükben. Especially people with the rheumatoid arthritis. Különösen azok a, can you repeat? Rheumatoid arthritis. A reumatikus artritisek küzdő emberek esetében. They have painful swelling in the joints, akiknek az izületeiben ilyen fájdalmas duzzanat van, és hogy még, rheumatoid arthritis. There are so many types of arthritis. There are 150 types of arthritis. Az artritisnek 150 fajtája van. And some of the arthritis, immune-related arthritis are vannak olyanok, amik ugye az immunrendszerhez kapcsolódóan
alakultak ki. Painful, and people cannot function normally with those arthritis. Nagyon fájdalmasak ez a fajta betegségtípus, és hogy sokan ugye nem tudják So, rendesen élni. in my experience, a lot of people with the arthritis, they can be helped with the Ganoderma, RGNGL. Az én tapasztalatom azt mutatja, hogy nagyon sok embert, aki artritisszel küzd, Because segíthetünk a it's a ganodermával. natural, safe painkiller, and a lot of people, they become better Mert with ez the egy RGNGL. természetes, biztonságos fájdalom csillapító, és But you need to jobban el give tudják viselni a high doses of RGNGL, De minimum 6 pairs, 8 pairs, or 9 pairs of RGGL a day. de nagyon Because- fontos, tehát hogy ezt nagy dózisban kell kapniuk, 6-8-9 pár GLRG-t kell adni. More Ganoderma you take, more higher medicinal benefit you get. Minél Powerful effects you magasabb get. adagba kapják ezt a ganodermát, annál nagyobb ugye, jótékony hatása lesz. More tissue concentration of Ganoderma, you get more medicinal effect. Tehát minél nagyobb koncentrációban kapják a szöveteink, annál nagyobb jobban ki tudja fejteni. So jótékony in my hatását. clinical practice, arthritis one of the common condition where you can recommend Ganoderma, and they will thank you for introducing Ganoderma to them. Az én klinikai gyakorlatom azt mutatja, hogy nagyon hálásak lesznek ezek az artritisben szenvedő betegek, akiknek a ganodermát adunk és segítünk a And when you talk kezelésükben. about the pain killing effect, you have Morinji here, right? Morinji. Yeah. És van még a morinzi, Morinji is a good painkiller because it contains a particular compound which is called as scopolamine. a morinzimen található, az is You egy don't nagyon have jó the board, otherwise I can write fájdalomcsillapító, down. amiben található egy anyag. Scopolamine, it contains a particular ingredient which is called as Ez scopolamine. a scopolitin nevezetű anyag, ami Scopolamine, SCOPOLETEIN, scopolamine. scopoliti nevezetű anyag. SCOPOLOTEIN, scopolamine. That particular component has got a pain killing effect, Ennek egy anti-inflammatory effect. fájdalomcsillapító és gyulladás csökkentő hatása van. Anti-inflammatory effect because that suppresses an enzyme in the body which is called as a COX-2 enzyme. Ezt a COX-2 nevezetű enzimet COX-2 enzyme, that is gátolja a testünkben. COX-2. COX-2-es. COX-2 enzyme. COX-2 enzim. That COX-2 enzyme mediates inflammation and pain. Ez ugye tovább, vagy ez közvetíti a szervezetünkben a fájdalmat. So there are some drugs which are COX-2 suppressants. They Tehát are vannak called olyan as COXIBs. anyagok, ami Roficoxib, COX-2 tartalmaz. Celecoxib, Etoroxib, they are available in the market, all the Most is felsorol a különböző gyógyszerneveket, amiben ez a coxin névben szerepel, amik ugye fájdalomcsillapítóak. and today Roficoxib is banned. All over the world it is banned. Manapság ezt a ruficoxin nevezetű gyógyszert már So- megtiltották, tiltólistára került, We have said that it's a bad drug, it causes a lot of side effects. mert nagyon-nagyon sok mellékhatással rendelkezik. You must understand, most of the painkillers are very toxic drugs, Tehát ezt meg kell, hogy értsük, hogy a legtöbb including your Tylenol fájdalomcsillapító, or your a common, legtöbb fájdalomcsillapító paracetamol, ugye toxikus, Brufen or whatever. They are very toxic drugs. Never use it, never misuse it. tehát hogy soha ne használjuk akkor, amikor nincsen So what valójában we szükség require rá. is a natural painkiller, safe painkiller. Ganoderma igazán- is a safe painkiller and Morinji is a safe painkiller. Tehát igazából a természetes, biztonságos fájdalomcsillapítókra So van people who szükségünk, have a ganodermára vagy a morinzire. Chronic pains, especially arthritis, they can take RGGL, Ganoderma and Morinji. 30 ml twice a day. Morinji. Tehát The azoknál, normal dosage is 30 ml of Morinji twice a day. That is 2 tablespoons twice a day. okay, can you repeat it please? Morinji 30 ml before. twice a day. 2 tablespoons. Két Morning and night. evőkanálnyi morinzit, egyet morning and night, Morning and night. reggel egyet és 60 ml a day. egyet, 60, 60 ml. 60 15 ml millilitert of naponta, Morinji
daily. You can split it up. Morning 16-ot. 30 ml, night 30 ml. Ketté is lehet 2 bontani tablespoons. 16-ot, reggel 8-at, este 8-at a morinziből. And avoid taking painkillers. My advice is avoid taking painkillers. És az a tanácsom, deadly. hogy próbáljuk elkerülni a Don't think fájdalomcsillapítók painkillers will do the használatát. job. So before swallowing a painkiller, Ne használjunk fájdalomcsillapítókat, hogy elvégezzék ezt a so munkát. before taking a painkiller, think 4 times, 5 times, 10 times. Then if you think it is absolutely necessary, then you take. Otherwise, please don't take it. Tehát Very gondoljuk deadly. át 4-6-szor, nagyon sokszor, mielőtt valójában bevesszük a fájdalomcsillapítót, és csak akkor vegyük be, hogyha valójában szükség van rá. In my experience, in my clinical practice, I recommend Ganoderma and Morinji for people with severe forms of, for arthritis, for any pain. Tehát az én klinikai That's excellent, tapasztalatomban excellent. azt It works javaslom excellent. azoknak a betegeimnek, akiknek artritisze van, hogy használjunk Ganodermát vagy Morinjit, mert rendkívül repeat kitűnő again. hatásúak. Morinji has got scopolamine, which is a specific COX-2 inhibitor, that is cyclooxygenase enzyme 2. Tehát a Morinjban található ez a scopolamine nevezetű anyag, ami egy COX-2-es inhibitor, tehát COX-2 gátolja. enzyme inhibitor, and COX-1 enzyme is COX-1-es protects our upper GI tract, our a food pipe. COX-1-es enzim, ez megvédi a mi... COX-1 What does it enzyme. protect? COX-2 enzyme mediates pain and inflammation. Tehát a COX-2-es enzim, ez a fájdalmat közvetít ugye az idegsejteknek. So, one of the most useful medicinal benefit of Ganoderma is as a natural safe painkiller. Tehát a Ganodermának az egyik legfontosabb orvosilag is használható hatása az, hogy ez egy And combine it with Morinji. biztonságos 30 ml of Morinji fájdalomcsillapító. twice a day. What did you say about Morinji? Pardon? What did you say about Morinji? Morinji is it's also a painkiller. És a Morinji Morinji? is egy fájdalomcsillapító, 30 ml twice a day. és osztuk ketté, tehát kétszer fogyasszuk naponta. Especially since you have at least 6 months or 7 months cold climate, arthritis is very, very common in cold climate. Különösen azokban az országokban, ahol ugye hűvös klímájú országok, az artritis egy nagyon gyakran előforduló betegség. Lot of people in the old age, they will complain of arthritis or back pain. Nagyon sok ember, And- akik idősebbek már panaszkodnak fájdalmakra, mindenféle fájdalmakra, izületi For them- fájdalmakra. You can recommend Ganoderma and Morinji. Tehát számukra javasolhatjuk a Ganodermát és a Morinjit. The third disease in which Ganoderma is very effective and lot of people are getting benefit is as a powerful anti-cancer drug. A harmadik típusú betegség, amiben a Ganoderma nagyon hatásos lehet. It was discovered ugye in, ez a daganatenes hatása a Ganodermának, tehát Japan. ebben tud segíteni. In 1977, that Ganoderma is a powerful anti-cancer agent. 1977-ben Japánban fedezték fel, hogy a Ganodermának van egy ilyen The polysaccharide daganatenes fraction, hatása. the polysaccharide fraction has got the highest anti-cancer effect. Ennek van a legmagasabb, legerőteljesebb daganatenes hatása. Cancer is very difficult to treat and it's the worst disease one can get. Ez egy, hát ugye a daganat az egyik legnehezebben kezelhető betegség. And in allopathy we give radiation, chemotherapy and surgery. We do surgery to remove the tumor. A nyugati orvoslásban, az allopata orvoslásban ugye sugárkezelést adunk, kemoterápiát, vagy pedig eltávolítjuk a daganatos sejteket ugye operációval. Ideally we should give Ganoderma and Morinji along with the radiation, chemotherapy and surgery. És az lenne High dose of az Ganoderma. ideális, hogyha nagy dózisban tudnánk adni a Ganodermát a sugárkezelés, kemoterápia mellé, vagy az operáció mellé, tehát nagy dózisban. For cancer you need to give high dose of Ganoderma to get high tissue concentration of Ganoderma. Tehát nagy dózisban kell adnunk a Ganodermát, hogy a szöveteknél nagy koncentrációban tudjon hatni.
And normally we give out about 7,000 or 8,000 rats of radiation. Tehát általában 7-8 ezer, tehát a sugárkezelésnek van egy ilyen egysége, 7-8 ezer egységnyi sugárkezelést adunk. So you need to give that much of a high radiation energy to kill the cancer cells. Azért adják ezt a nagy mennyiségű sugár kezelést, hogy megöljék a daganatos sejteket. So it is understandable that you also need a high tissue concentration of Ganoderma to kill the cancer cells. És így érthető számunkra is, hogy ezért kell adni nagyon nagy koncentrációban, hogy a szöveteknél nagyon nagy koncentrációban jelenjen meg a Ganoderma. So the Ganoderma, the recommended dosage for cancer is 30 Rg, 30 GL every day for 1 year. A daganatok esetén a javasolt dózis 30 GL, 30 Rg egy éven keresztül. No compromise as far as the RG-GL dosage is concerned for cancer. It's a 30 Rg, 30 GL. Ebben nem szabad kompromisszumot kötnünk, tehát 30 Otherwise, GL, 30 what Rg egy éven keresztül. the Ganoderma experts say, the ganotherapists say for cancer you need to give about 20 grams or 22 grams or 25 grams of Ganoderma every day. Tehát 20-22-24 gramnyi Ganodermát kell adni. About 20 grams of Ganoderma. About 20 grams of Ganoderma every day. Tehát több mint 20 gramnyi Ganoderma naponta. So here it is available as RG-GL? RG and GL? Yeah, it is. Okay. Normally in India we have the RG which is around 275 milligram. Tehát nálunk Indiában olyan kapszulában lehet kapni, ami 275? 250 milligram. GL it is 450 milligrams, right? GL-ben 400. So that means roughly around it's around 725 milligrams into 30. Just multiply it. It's around 21 grams. Tehát szorozzuk meg ezt, tehát több mint 20 fölött kell adni. Somebody asked about GL, right? The ganocilium. The ganocilium is harvested at 18 days. Ez 18 napos That's the mycelium, the root portion of the Ganoderma. And why Dr. Lim is giving Ganoderma separately is that, Ganoderma GL, the GL contains high amount of organic germanium and polysaccharide. Tehát a GL-t azért találtak ki Dr. Lim, hogy ezt ugye elkülönítve is lehessen kapni, mert ez nagyon nagy mennyiségben tartalmaz az szerves germániumot. If I remember right, in parts per million, I think the organic germanium concentration is somewhere around 10,000 ppm. I'm not very sure. I read it long back. It's around 10,000 ppm. So high amounts of organic germanium is present in GL. Tehát ugye nagyon fontos, hogy nagyon magas koncentrációban tartalmazza a szerves germániumot. Also the polysaccharide fraction. És a poliszaharid and these two are in 4 times the concentration when compared to RG. Tehát, hogyha összehasonlítjuk az RG-vel, akkor 4 times. So generally, négyszer olyan magas a poliszaharid tartalma. RG is for detoxification. Tehát az RG az a méregtelenítéshez van. Because it contains all the ingredients what I spoke about, for the toxins are removed as an antioxidant, as the other effects. So RG means it is for detoxification. Tehát az RG a méregtelenítéshez van, mert valamennyi komponens tartalmazza, ami szükséges ahhoz, hogy a méreganyagokat el tudjuk távolítani. GL means it's for the balancing function. A GL-nek a szerepe az az, hogy egy egyensúlyba hozza a szervezetünket. RG is for detoxification. When the toxins are removed, your health is protected. Tehát az RG arra van, hogy a méreganyagokat méregtelenítsük a szervezetünket. GL it is for balancing your organ function, your brain, your heart, your liver, your kidney. You balance the function of various organs. A GL pedig arra van, hogy a szerveink működését optimalizálja, egyensúlyba hozza. So GL contains 4 times the concentration of RG in terms of organic germanium and a GL-ben 4-szer annyi szerves germánium található, mint az
And this organic germanium gives the antioxidant effect of Ganoderma. És pontosan ez a szerves germánium adja meg az antioxidáns hatását a Ganodermának, ez a méregtelenítéshez kell. So Ganoderma is a powerful anti-cancer agent. Tehát a Ganoderma egy nagyon-nagyon erőteljes hatású daganat ellenes hatású So any type of cancer you can give Ganoderma. Tehát bármelyik típusú daganat esetén adhatjuk a Ganodermát. But always best to combine with radiation, chemotherapy and surgery. És úgy fejti ki legjobb a hatását, hogyha kombináljuk a sugárkezeléssel, a kemoterápiával és az operációval. Unfortunately, some of the patients, because of their general condition or the disease process, they will not be fit for radiation or chemo or surgery, and for them Ganoderma can be very useful. Tehát vannak olyan betegek, akinek annyira súlyos az állapota, hogy már nem kaphatnak sugárkezelést, kemoterápiát, vagy nem alkalmasak a műtétre. Nekik nagyon-nagyon sokat tud segíteni a Ganoderma is. Cancer is a very bad disease, because the cancer can easily spread. A daganat egy nagyon rossz típusú betegség, mert nagyon könnyen tud terjedni a testben. And when it spreads, it affects the various organs and their functions. És amikor elterjed, akkor számos szervet érint, és számos szervnek a működését tudja So in terms of the treatment on the prognosis, we stage the disease, stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Ugye a daganat esetében mi stádiumokra osztjuk a daganat előrehaladását. We also 1-től 4-ig. Classify into different types depending upon the cell type. Itt nem a sejtek típus alapján vagy osztályozzuk. Some cells are amenable to treatment, very sensitive to drugs and treatment. Some cells are resistant to drugs and treatment. Tehát vannak olyan sejtek, rákos sejtek, amik egyszerűen ellenállóak a gyógyszeres kezelésre, vannak olyanok, amik nem. So depending upon the stage and the cell type, we offer treatment. Either we expect cure or only symptomatic relief. That's a palliation. Tehát, hogy gyakorlatilag, amikor a terápia meghatározásánál megnézzük, hogy milyen stádiumban van, milyen típusú az a daganatos sejt. Generally, stage 1, stage 2 cancer, you can expect a cure. Tehát az 1-es, 2-es stádiumú daganatnál ott várható gyógyulás. Stage 3, stage 4, it's only palliation. We can think of 5 years or 10 years survival. Tehát akinek 3-as, 4-es stádiumú daganata van, ott ugye gyógyulásra nem számíthatunk, csak meg tudjuk hosszabbítani egy kicsit az életét. So ideally, when you are recommending Ganoderma to cancer patient, ask them to take 30 pairs of RGGL every day for 1 year, along with radiation, chemotherapy and surgery. If it is not possible, doesn't matter. You can tell them Ganoderma is good for cancer and ask them to take high dose of cancer. No compromise on dosage. 30 pairs of RGGL every day. Tehát a daganatos betegek esetén mindenképpen a sugárkezelés, kemoterápia és operáció mellé nem szabad kompromisszumot hoznunk, tehát mindenképpen 30 pár RGGL-t kell szedni egy éven keresztül naponta, tehát nem szabad kompromisszumot kötni, hogy kevesebbet adunk neki. 5 pairs or 10 pairs of RGGL also can give the benefit, but the maximum benefit, when you want to get the maximum benefit out of Ganoderma, give them a high dosage. Tehát adhatunk 4-5 párnyit is naponta, de ahhoz, hogy a maximális jótékony hatását élvezni tudjuk, ahhoz nagyobb dózisba kell, ugye ez a 30 pár naponta. I talked about one of my patients, who had a blood cancer. Beszéltem el az egyik betegemről, akinek leukémiája volt. That time Ganoderma was not available in RGGL, was not available in India. We had only samples. Ebben az időben, amikor ugye beteg volt, akkor az Indiában még nem volt elérhető az RGGL. That point of time, 1999, she took only, to my knowledge, I think it was only 6 pairs of RGGL every day. So only 6 pairs. Ebben az időben, ugye 1999-ben csak 6 pár RGGL-t kapott ő.
that made a tremendous, effect on the patient, and she was able to survive that cancer. De mégis tehát nagyon erőteljes hatása volt, és meggyógyult a daganatból. But that doesn't mean that, for cancer patient you can give low dosage. Cancer means no chances. Don't take any chances. You must give 30 Rg, 30 GL every day. De mégis ez nem jelenti azt, hogy ilyen alacsony dózist adjunk a daganatos betegeknek. And along with Tehát that, mindenképpen fontos, hogy 30 párt kapjon. and along with that, you can recommend Morinji, because in Morinji you have a particular component which is called as damnacanthol. És a ganoderma mellé adjuk még a morinzit is. Damnacanthol is an anti-cancer. It reduces the blood pressure, at the same time it is anti-cancer. Damnacanthol. D-A-M-N-A-C-A-N-T-H-A-L. Damnacanthol. Damnacanthol nevezetű anyag található morinziban. What can it do? It can reduce. It reduces the blood pressure. Ez leviszi a vérnyomást. And also it has got anti-cancer effect. És daganatellenes hatása is van. So combine RGGL with Morinji. 60 ml of Morinji every day. Tehát kombináljuk a ganodermát a morinzival, 16 milliliternyi morinzival, ugye 2 nap előtt. Because whatever I am talking today is on scientific evidence, with scientific evidence. Without scientific evidence I cannot talk. Ezek mind tudományosan megalapozott dolgok, olyan dolgokról nem beszélek, aminek nincsen tudományos alapja. All those, the Morinji, especially two people, they have worked on Morinji so much, and they have come out with a lot of information. It contains prozeronin. Prozeronin is converted into zeronin, one of the essential amino acids. It is required for cell wall. Healthiness of it protects the cell wall. Ebben morinziban található. Can you repeat? Morinji. It contains prozeronin. Tehát prozinonin nevezetű anyagot tartalmaz. It is converted into zeronin in our body. Zeronin nevezetű anyag ugye megtalálható a testünkben. It protects the cell wall. Ez a sejteknek a falát védi meg. Zeronin is an essential amino acid. It cannot be produced in the body. Morinji contains prozeronin. Ezt a zeronin nevezetű anyagot nem képes a testünk önmaga számára előállítani, de morinziban megtalálható. And Morinji contains a lot of enzymes. It's good for your intestine, stomach, digestion function. A morinziben nagyon sok enzim található, ami rendkívül jó az emésztésre, a gyomorra, tehát jót tesz az emésztésünknek. Especially our present day food, the fast food, stomach is a very sensitive organ, and every day, we insult our stomach and the heart. Napjainkban ugye nagyon sok gyors, you need a good digestion power. Tehát nagyon sok olyan ételt fogyasztunk, ugye ez a gyors éttermeknek a kínálata. So Morinji can improve the digestion power. És a morinzi segít abban, hogy az emésztésünket helyreállítsuk. So I talked about the other ingredient, which is damnacanthol, which is an anti-cancer. Present in Morinji. Damnacanthol nevezetű anyagról. It can reduce the blood pressure, good for people with the high blood pressure. Ami segít abban, hogy a vérnyomást lecsökkentjük, tehát olyan embereknek magas a vérnyomás. Morinji contains copalatin, which is an anti-cancer. És a morinzi ezt a copolitin nevezetű anyagot is tartalmazza, aminek daganatellenes hatása van. So for cancer, you give 30 Rg, 30 GL plus Morinji, 60 ml of Morinji every day. Tehát daganatos betegségek esetén 30 pár GL Rg-t és morinzit adjunk 16 milliliterben. Lot of people are, they get the benefit of Ganoderma. Cancer patients, they get the Ganoderma throughout the world. Nagyon sok daganatos betegségben szenvedő ember használ, vagy megtapasztalhatja jótékony hatását a ganodermának. And if you go to the PubMed, the website where that contains hundreds and thousands of research articles on various subjects. Az interneten, hogyha megnézzük ezt a PubMed nevezetű oldalt, ez az amerikai akkor ott nagyon sok tanulmányt találtak, ami nem csak a ganodermára vonatkozik, de nagyon sok olyan tanulmány is van, ami a ganoderma gyógyhatásáról szól. And you ask for Ganoderma and cancer, there are hundreds of papers available. És hogyha a keresőbe ott beírjátok research papers available on that. A PubMed oldalon a keresőbe beírjátok
a ganoderma szót, akkor nagyon több száz olyan cikket találtok, ami a ganodermák a gyógyhatásával Especially they worked on colonic cancer, leukemias, breast cancer, Például a vastagbélt érintő, Prostatic a cancers. prostatát, a leukémiát érintő témában, tehát, és a mellrákot említette még. So, for cancer patients, Ganoderma can be very, very useful, and very powerful effect of Ganoderma can help a lot of cancer patients. Tehát a daganatos betegségek esetén nagyon-nagyon jótékony hatással lehet, és nagyon sok betegnek tud segíteni a ganoderma. The fourth medicinal benefit of Ganoderma, by acting on allergy, mechanism of allergy, it's a very powerful anti-allergic agent. A negyedik terület, amiben nagyon jótékony és nagyon erőteljes hatású a ganoderma, az az allergia ellenes tevékenysége, tehát az allergia ellen tud. Many of the ingredients are anti-allergic, lenostan, linxeate, cyclooctasulfur. So many components of Ganoderma are anti-allergic. A ganodermának nagyon sok olyan összetevője van, például a lanosztán, a linxi-8, a ciklooktoszulfur, amik allergia ellenes hatással bírnak. Because of the allergic reactions, you get very many diseases. Ugye az allergiás reakciónak köszönhetően nagyon-nagyon sok betegség tud kialakulni. Because normally allergy is mediated by antigen-antibody reaction. Ugye az allergiát az antigéneknek a reakciója okozza. And the allergy can affect various organs. It can be skin allergy, nasal allergy, bronchial allergy, any kind of allergic diseases can happen. Az allergia nagyon sok szervünket érintheti, tehát megjelenhet ugye a bőrünkön az allergia, az orrunkat érintheti, a légzőszerveinket érintheti. Especially with the use of toxic chemicals, what we use in perfumes, lotions, creams, hair dyes and coloring agents in the food. Even though they say permitted colors used, it can be quite dangerous. Tehát nagyon sok olyan anyagot használunk, a sampontól kezdve a különböző tisztítószereken át, ami allergén anyagot, méreganyagot is tartalmazhat. Especially one of the toxic compound used in the hair dye. Például a hajfestéskor is van egy anyag, amit használnak. PPD, polyphenyl diamine. Ez a PPD nevezetű anyag. It is toxic to the eye. One can become blind. Ez a szemünkre is tehát rendkívül veszélyes, akár meg is vakulhatunk tőle. It is toxic to the heart and liver. De ez a szívünket és a májunkat is károsíthatja, mérgező szeme. It can cause cancer. Daganatot is okozhat. So it's so toxic that if you consume 5 ml of hair dye, you are sure to die. Ez annyira mérgező Just 5 ml of hair dye containing that PPD. Ez annyira mérgező hatású, hogyha 5 ml Easy way to commit suicide. No problem. Annyira mérgező hatású, hogyha 5 ml-t elfogyasztanánk belőle, akkor az azonnali halálunkhoz vezethetne, tehát ez a hajfesték. What I'm trying to impress upon you is, in today, ez egy nagyon jó öngyilkossági módszer is. Micsodát? Okay, there is a question. I'll take it at the last, okay? Okay, but just in connection with this PPD, the henna that is used in India to paint the skin, does it contain this material? I'm talking about, synthetic hair dyes. Ez a szintetikus hajfestékről. So you need to use natural hair dyes. So I don't think natural hair dyes will have that black color. Having your color black will not give you health. Hair doesn't have any function. For me, no problem, no hair. Igen, ennek szerencsében, akinek nincsen haja. Right? So my point is, why should you use such toxic compounds? Tehát miért kell nekünk ilyen mérgező anyagokat használnunk? So you may be fine today, but at the end of 5 years, 10 years, you can go blind. Lehet, hogy ma jól vagyunk, de lehet, hogy 5-10 év múlva akár még meg is vakulhatunk, vagy különböző problémák. Because recently, about 3 years back, we had a article. We had the case report in Indian Heart Journal saying that one
guy swallowed, drank 5 ml of hair dye and he was dead. You know, any amount of dialysis, Volt egy esetre could not 3-5 save him. évvel ezelőtt, hogy valaki lenyelt egy ilyen So that is why, you know, that alfestéket, article was és mentioned, there was a meghalt. long write-up saying Indiában. that this PPD is a highly toxic compound. Tessék? Polyphenyldiamine. Megint tehát, hogy ez egy rendkívül erőteljes, ez egy nagyon toxikus anyag. So use natural products which are relatively harmless. Tehát használjunk inkább természetes anyagokat, amik non-toxic. sokkal kevésbé veszélyesek számunkra. So lot of this, the coloring agents what we use in our day to day, Tehát nem mindegy, hogy including milyen your festékanyagokat soaps, használunk a including minden. your soaps, lotions, creams, they can Tehát cause milyen allergy. krémeket használunk, milyen testápolókat, nem mindegy egyáltalán. Once the allergy is established, it's lifelong. Hogyha It kialakul egy cannot be reverted allergia, back because az it's általában egész életünkre szól, Acts on the immune system. mivel Once hogy you are az allergic to something, you are immunrendszerünket allergic to that érinti, compound lifelong. tehát egész életünkben küzdhetünk vele. So, for those patients, we use steroids or anti-allergic medications, and many of the disease processes are caused by allergic mechanism. Tehát, hogy akinél allergia alakult ki, gyakran szteroidos gyógyszereket adnak meg, allergiás In Ganoderma, gyógyszereket. you have a lot of compounds, ingredients which are basically anti-allergic, A ganodermában nagyon sok olyan összetevő van, ami allergia ellenes like hatású. lanostan, linxate, Ez a cyclooctasulfur. 3 a lanostan, linxis, So, Ganoderma can be very, very useful for patients with allergic diseases. Tehát nagyon-nagyon hatásos lehet a ganoderma olyan betegek esetében, akik allergiával küzdenek. And Ganoderma can stabilize your blood pressure, reduce your blood pressure. The ideal blood pressure should be 120/80. Tehát a ganoderma segít abban is, hogy a vérnyomásunkat ideális szinten tartsuk. Ugye az ideális vérnyomás az a 120/80-as. The ganoderic acid fractions, they have ACE inhibiting effect, angiotensin converting enzyme inhibiting effect. A ganoderikus savnak egy ilyen ACE inhibiting gátló hatása is van. And there are group of drugs what we use normally for reducing the blood pressure, ACE inhibiting drugs. They are called as prils, lisinopril, Általában- peridopril, captopril. There are a lot of drugs. A nyugati orvoslásban olyan gyógyszereket használunk a vérnyomás csökkentésre, amik ilyen ACE inhibitor hatással vannak, tehát ACE gátló So hatásúak. Ganoderma is good for people with high blood pressure. So take Ganoderma along with blood pressure medications. Tehát nagyon-nagyon sokat tud segíteni a magas vérnyomással küzdő betegeknek a ganoderma, Today- de a ganodermát a rendes gyógyszerük mellé kapják, tehát amit az orvos által felírt gyógyszerük mellé. Today high blood pressure kills a lot of people, especially youngsters. Manapság a magas vérnyomás nagyon sok mindenkinek a halálához vezet, különösen a fiatalok So esetében. have your ideal blood pressure, that is 120/80. Tehát az ideális vérnyomás az a Very important. 120/80, ez nagyon fontos, hogy így legyen. And incidentally, from here, I was supposed to go to the World Hypertension Conference in Turkey Eredetileg nekem nem itt kellene on lennem, hanem 27th. Törökországban Right? egy olyan I'm supposed to konferencián, fly from Vienna to Istanbul. ami arról szól, hogy hogyan védjük meg ugye a And- szívünket. I'm supposed to give a lecture, hypertension in children and adolescents. Tehát eredetileg nekem Törökországba kellene most lennem, So I was ahol given a topic, arról hypertension. beszélnék, hogy a gyermekeknél, In children tehát magas vérnyomással 3 years küzdő of age. gyermekeknél, and adolescents, tehetünk? high blood pressure in children. tehát egészen korán 3-4-5 éves korban is That's már the megjelenik a magas vérnyomás Very gyerekeknél. alarming situation today. Ez egy nagyon-nagyon They have riasztó high blood pressure helyzet, for their age, hogy már ilyen korai korban for their, előfordul a magas vérnyomás. for their physique. Ez ugye az egész fizikumukat érinti, And I thought that, I selected that topic, and a little rare topic to be presented. And unfortunately what happened was, what is the situation in Turkey now?
right? There was a lot of anti-government protests, and I had to cancel my trip. I don't know whether the conference is still on. Erről beszéltem volna a törökországi konferencián, azonban tudjátok, hogy itt a politikai események miatt tüntetések vannak, és ezért nem vagyok ott. 29th of this month, I was supposed to deliver that lecture, 20 minutes lecture. Egy 20 perces előadást tartottam. 3,000 delegates will come from all over the world. Nagyon sok orvos a világ minden pontjáról érkezett volna. I am the co-editor for the Indian Hypertension Journal. És az indiai magas vérnyomás, tehát van egy ilyen tudományos folyóirat, ami a magas vérnyomással foglalkozik and in India, especially in developing countries, today a lot of young people are becoming hypertensive. Tehát nagyon Indiában és a fejlődő országokban nagyon-nagyon sok gyermek van, aki magas vérnyomással küzd. Especially it is associated with obesity and high salt intake. Ez az elhízással van kapcsolatban, tehát az oka az elhízás, illetve az, hogy nagyon magas sótartalmú. So it is extremely important that you need to keep your blood pressure below 120 over 80. Tehát ez egy nagyon-nagyon fontos, hogy 120/80 alatt tartsuk a vérnyomásunkat, különösen gyerekeknél fontos ez. Because high blood pressure is a silent killer. Azért, mert a magas vérnyomás az egy néma gyilkos, tehát hogy csendesen öl. Uncontrolled high blood pressure can kill you in 5 years. Hogyha nem tartjuk kontroll alatt a magas vérnyomásunkat, 5 éven belül meghalhatunk. Whereas if you are a diabetic, no problem, you can live healthy for 40 years, 50 years, no problem. Hogyha mondjuk cukorbetegséggel küzdesz, akkor 40-50 évig is elélhetsz. Today, the world scenario is that, a lot of young people die of heart disease basically because of smoking, and basically because young people, they get very high blood pressure. Tehát sajnos nagyon sok fiatal meghal, egyrészt a dohányzás miatt, másrészt pedig ugye nem kezelt magas vérnyomás miatt. So one of the recommendation given by the World Hypertension Society, World Hypertension League, is that létezik most már egy ilyen you need to consume less salt. Tehát létezik olyan társaság, akik ezzel foglalkoznak. Today I was saying my lunch was having more salt. Igen. Ma, amikor együtt ebédeltünk, akkor említette, tehát, hogy túlságosan sósnak találja az ételt, amit evett. So salt becomes a poison, sweet becomes a poison. Tehát mind a só, mind az édességek excessive consumption számunkra, vagy túlságosan sokat fogyasztunk belőle. So the recommendation is 3 to 5 grams of salt every day, but Indians, we consume 15 grams. Kellene fogyasztanunk, de gyakran előfordul, hogy 15-öt is fogyasztunk belőle. So Indians, we consume 15 grams, with all the pickles, puppets and spicy curries, a lot of Indiában mi napi 15 gramnyi sót fogyasztunk, a chipseken, you find a lot of popcornon high blood pressure plus obesity, stress. Tehát a magas vérnyomás, az elhízás és a stressz mind veszélyesek. And it is said, in the developing countries, WHO has cautioned that a lot of young people are going to die before the age of 40. És a WHO figyelmeztet arra, hogy a 14 éves kor alatt is nagyon sok gyermek meg fog halni ezek miatt az okok miatt, tehát a magas vérnyomás, illetve a szívbetegségek miatt. So it's very, very important that we need to maintain ideal blood pressure, and for that we need to maintain ideal weight. Tehát ezért nagyon-nagyon fontos, hogy odafigyeljünk, hogy ideális szinten tartsuk a vérnyomásunkat és a súlyunkat, és kevesebb sót fogyasszunk. Right, very important, because high blood pressure is going to kill a lot of youngsters. Mert a magas vérnyomás nagyon sok fiatalt anywhere in the world, any country. Ölni, bármelyik országban. So that's a message. Ez az üzenet. So at least if I am not able to talk in the World Hypertension Conference at Turkey, Istanbul, I'm going to address to a few people here. That's, I think I've done the job, Tehát, hogyha nem is tudok most Törökországban beszélni ezen a konferencián, de itt is elmondom nektek ezt az üzenetet, és átadom nektek, akik itt ültök. Because I was a bit, disappointed, because I thought I can go to Istanbul, and I was told it's a beautiful country and I can go around. And tehát egy kicsit unfortunately, I had to cancel because of the events happening here.
Egy kicsit csalódott voltam, hogy szívesen megnéztem volna Törökországot, mert egy gyönyörű ország, és így kicsit because I was planning for 3 months, getting all my, the lecture ready and getting all the information, 3 hónapon keresztül készültem rá, hogy megtartsam az előadásomat. And my talk is ready. In the same this thing, my talk is ready. In the same my USB, the talk is ready. Kész van az én előadásom, amit ott megtartottam volna, egy 20 perces előadás. All scientific information, the latest scientific information on mind tudományos tényekre alapozva, a magas vérnyomás a gyermekek esetében. People who are cardiologists, not for ezt kardiológusok számára tartottam volna, nem átlagemberek számára. We exchange a lot of ideas and what is to be done. És arról beszéltünk volna, hogy mit tehetünk ebben a helyzetben, és kicseréltük volna nézeteinket the government, what is the policy, because all the the products, food products, they add ingredients, right? There you need to specify what is the amount of fat, what is the amount of sugar, what is the amount of salt. Everything had to be. Then, minden terméken fel kellene tüntetni, hogy milyen mennyiségben tartalmaz sót, cukrot, zsíradékot. So a general trend is today is to consume high salt. That is very bad. Hát a manapság a tendencia az, hogy nagyon-nagyon magas, sok sót fogyasztunk. Has got a powerful medicinal effect on the blood pressure, and it can help to reduce the blood pressure. Tehát a ganodermának a vérnyomásra van nagy hatása, és segíthet lecsökkenteni a vérnyomást ideális szintre. So this ACE inhibiting effect also reduces the stress on the heart, and Ganoderma is a very powerful heart tonic. És a ganodermának van egy ACE1-es hatása is, ami segít abban, hogy a szívet, a szívtónusát, szívizomzatát ugye rendbe tartsa. As I mentioned earlier, take care of your heart, protect your heart, never insult your heart. Korábban ezt már említettem, hogy nagyon vigyázzunk a szívünkre. Heart is one organ which you insult day in and day out. You shout at somebody, you become stressed, Mert a szívünk az egy olyan szerv, ami ugye folyamatosan napról napra dolgozik, tehát figyelnünk kell a működésére. You shout out to your children or your husband or your wife, your blood pressure goes up, your pulse rate goes up, and the heart is the most stressed organ. Tehát a stresszt is ugye megemeli a szívverésünket, tehát figyeljünk a gyermekeink, családunk. And generally, heart can withstand all the stress and the insults. És a szívünket érint az összes stressz, amikor one fine day, it decides to insult you. You are dead and gone. Within 3 minutes you are dead and gone. Nobody can help. Hogyha a szívünkkel van probléma, akár 4 percen belül is meghalhatunk, és senki nem tud segíteni. So heart is very, very precious for you. So protect your heart. Don't insult your heart. Smoking and drinking will insult the heart. Control your anger. And have a tehát ne terheljük meg a szívünket, nagyon figyeljünk a szívünkre, ne fogyasszunk alkoholt, ne dohányozzunk, mert ez egy nagyon-nagyon fontos szervünk. So that you can lead a healthy life. Azért, hogy egészséges életet élhessünk. Right? And Ganoderma can reduce the cholesterol and triglyceride. Today we eat a lot of fat, cholesterol. Manapság nagyon sok zsíradékot, koleszterint fogyasztunk. Ideal cholesterol is 150 mg. Az ideális koleszterin szint az 150 mg. So consume less fat. Százalék. So lower levels are better, lower the better. Low blood pressure, low cholesterol, annál jobb. low body weight, minél alacsonyabb a súlyunk, a zsíradékbevitelünk, a sófogyasztásunk, annál jobb. All the fast foods, they have high amount of cholesterol with double cheese, triple cheese, all the toppings. Gyors ételek nagyon-nagyon sok zsíradékot, sót tartalmaznak. Any food gives tastes good because of the high cholesterol content. Bármelyik ételnek jó íze lehet, pontosan magas ugye koleszterin tartalma miatt. Check your cholesterol and keep it below 150 mg. That's ideal. Fontos, hogy ellenőriztessük a koleszterin szintünket, és 150 mg százalék alatt tartsuk. Ganoderma is good for the brain because it improves the memory makes you brisk and active, and it induces natural sleep. It regulates the sleep function. A ganoderma jótékony hatása van az emlékezetünkre is, ilyen élénknek, aktívnak tart meg minket, illetve az alvás funkciónkat is rendbe tartja.
Ganoderma is called as a spiritual herb because it calms the mind and it can help you to improve your spirituality. A spirituálisan is rendbe tud tenni, mert ugye megnyugtatja a tudatunkat. Buddhist monks, they consume Ganoderma because in 5,000 years they have been using Ganoderma so that they are able to improve their spiritual function by calming of the mind. A buddhista szerzetesek már 5000 éve használják a ganodermát, hogy spirituálisan ugye maximálisat kihozzák For magukból. diabetic people, Ganoderma is good because the Ganoderma A and B present in Ganoderma can reduce the blood sugar. A ganodermában található ganodelan A és B segít abban, hogy a vércukorszintet lecsökkentse. By multiple effects, it's able to do that, and the ACE inhibiting effect, it's an insulin sensitizer, and Ganoderma is good for complications of diabetes, chronic ulcers, non-healing ulcers, gangrene and diabetic neuropathy. Tehát számos hatása van egy időben. Van ez az ACE1-es hatás is, ami az inzulin érzékenységünket tartja kordában. Egy ilyen diabetikus étel, tehát hogy a krónikus nem gyógyuló fekélyek és a gangrinek esetében is tud segíteni. Diabetes is common here in Yes, it Hungary? is. Hungary? A cukorbetegség az gyakori. Okay, because India is becoming number one. 2015, India will become the capital of diabetes. Indiában a cukorbetegség az egy nagyon gyakori betegség. Diabetic patients will be there. 2015-re India lesz a cukorbetegeknek a And the general incidence, of the diabetes is around 6 or 7%. People are asking you why is it so that diabetes is so common in India? Because What's the reason? probably, genetically we are prone for diabetes. Genetikai oka is lehetnek, And we hogy ez gyakori. consume more refined sugar. Egyre több feldolgozott cukrot tartalmazó And ételt we használunk, are basically fogyasztunk. carbohydrate eaters, rice eaters. Tehát So many reasons are szénhidrátokat given. is eszünk, ugye nagyon sok rizst például. And what is, distressing is more and more young people are becoming diabetic and hypertensive. És ami érdekes, hogy egyre fiatalabb életkorban jelenik meg a cukorbetegség, mint probléma, illetve magas vérnyomás. And it's also true that, we produce a lot of sugar. We have a lot of sugar industry, but still, we are importing sugar and then we are distributing it. És ráadásul még ugye Indiában cukrot is termelek nagy mennyiségben, illetve ráadásul még be is hozzák külföldről, tehát And cukorra we also tend to eat a lot of sweets, És ugye especially North nagyon sokan, Indians. tehát sok Lot of édességet sweets. fogyasztunk, So you exhaust your insulin very fast. You tehát become a nagyon diabetic. gyorsan kimerítjük az inzulinkészletünket. Yeah. So that's so many reasons are given, Tehát and ezek az okok, ami miatt for diabetic people, Ganoderma is good. tehát a ganodermát ugye cukorbetegség As I esetében is said, tudjuk használni. take Ganoderma along with your medications or insulin. Ugyanez a tanács, hogy a ganodermát az orvosunk által felírt gyógyszere párhuzamosan fogyasszuk az inzulinnal együtt. My mother is a diabetic and she is taking Ganoderma for the past 7 years. Az én édesanyám is cukorbetegséggel küzd, és már 8 éve fogyasztja a ganodermát. She got into this diabetic neuropathy and she had painful, legs and extremities, and any amount of drugs will not help her. So I suggested Ganoderma. Initially she refused to take it. Az én édesanyámnak ez a diabetikus neuropatia nevezetű betegsége van. Ez azt jelenti, hogy az izületeiben nagy fájdalom van, és a ganodermát javasoltam, hogy fogyassza. You know what she said? She said, először nem akarta. You are an allopathic doctor, and you are suggesting, something which is not allopathic drug. Ugye ez egy furcsa helyzet, hogy ugye nyugati orvoslással foglalkozó orvos vagyok, és mégis egy olyan gyógynövényt javaslok, ami nem a nyugati orvoslás része. I had a lot of difficulty in, convincing my mother. Tehát nagyon nehéz volt számomra, hogy meggyőzzem az édesanyámat. And she thought her son will give her poison. Azt mondta, hogy miért adok neked, miért adsz So I nekem put her mérget?
the usual medications what we give for diabetic neuropathy, like gabapentin or pregabalin, and she was not tolerating. And after 6 months, she said, okay, and I'll take RGGL. Első 6 hónapban ugye a nyugati orvos lesállta fel, gyógyszereket szedte, de ugye nem javult, és akkor elfogadta végül is, hogy a And after, about 6-8 weeks after consuming Ganoderma, she became better. 6-8 hét után, miután elkezdte fogyasztani a Ganodermát, 6-8 hét után jobban lett. And she's 80 years and she's fine. Touch wood, she's most 80 healthy. Éves, és jól van. She's more active than me. Aktívabb, mint én. And so I say, generally, you can't give poison to your mother, right? És erre azt mondhatom, hogy az édesanyádnak tehát nem ad senki az édesanyjának mérget. Maybe you can give poison to your wife, not your mother. Lehet, hogy a feleségednek esetleg adnál, de az édesanyádnak soha. Or mother-in-law? Vagy igen, az anyósnak, erről beszéltünk már. So Vagy inkább az anyósnak ad az let us not give poison to mother or mother-in-law or even wife. They are all mothers, right? Jó, de ezért azt mondom, hogy az édesanyja, a sógorok, a feleség, mindenki ugye anya. Women, they have a high responsibility and they have a major role to play. Tehát nagy felelősségünk van, és oda kell figyelnünk. Many things in the society, they have a very major role. Tehát a társadalomban nagyon-nagyon fontos a szerepünk. And when it comes to a question of health, only the mother can give health, nobody else. És amikor az egészségről beszélünk, akkor igazából az anya tud egészséget biztosítani. Because the mother knows what to give her child, what to give her husband. Mert az anya fogja megmondani, hogy a gyermek milyen gyógyszert kapjon, vagy a férje mit vegyen be. So, when you want to educate a society, it's not having doctors or with PhDs. You need to educate women. Tehát, hogyha a társadalmat szeretnénk nevelni, akkor nem az orvosokat, a PhD-val rendelkezőket kell oktatnunk, hanem az anyákat. That's what all about DXN, we educate women, we want women to understand this and give health to everybody. Tehát ezért is fontos a DXN, hogy a nőket oktassuk, és hogy egészséget adjunk az otthonainkban. So Ganoderma is good for diabetic people. Tehát a Ganoderma jótékony hatású a cukorbetegségekben. It's a very powerful liver tonic, heart tonic, brain tonic and kidney tonic. As I mentioned, high amount of organic germanium concentration present in Ganoderma can protect all these organs. Tehát a Ganoderma erőteljes védőhatással rendelkezik, tehát megvédi a májat, a szívet, az agyat, a vesét, és ez a szerves germánium stimulálja és segíti az agyi funkciók működését. So talking about the detoxification function, most pedig a méregtelenítő funkcióról szeretnék beszélni. Toxins lead to disease. Toxins present in the body, they can lead to disease. And to deal with the toxins, you have liver and kidney. Tehát a testünkben lévő méreganyagok betegségekhez vezetnek, és ugye a májunk és a vesénk az, ami segítenek az eltávolításában. Detoxification function is unique to Ganoderma, and Ganoderma neutralizes the toxins and eliminates toxins from the body. When the toxins are eliminated, health is protected. Tehát a Ganodermának egy nagyon erőteljes méregtelenítő hatása van, mert semlegesíti a méreganyagokat és eltávolítja a testből. So RG is for detoxification. Tehát az RG az, ami a méregtelenítésre van. So the toxin theory states that when there is excessive accumulation of toxins in the body, it can lead to diseases. So when the toxins are eliminated, your health is protected. Tehát amikor a méreganyagok túlságosan felszaporodnak a testünkben, ez betegséghez, működésbeli zavarhoz vezet, és amikor ezt eltávolítjuk, akkor ez azt jelenti, hogy az egészségünk visszaáll. So when you talk about toxin, excessive sugar, blood sugar is a toxin. Excessive salt in the body is toxin. Whatever, a lot of waste products are, byproducts, they accumulate in the body, they become toxin, urea, creatinine, ammonia. So all need to be excreted by the liver and the kidney.
túlságosan sok só, cukor, vagy különféle méreganyagok halmozódnak fel a szervezetünkben, ezeket mind el kell távolítani, méregteleníteni kell szervezetünket. So you need to have the low levels of all these toxins in the body, and liver is one of the major organs which will do that. Ugye a máj az a fő méregtelenítő szervünk, ami segít eltávolítani a méreganyagokat a testünkből. So Ganoderma will stimulate the liver function, kidney function, also protect the liver and kidney function and eliminate the toxins so that our health is totally protected. Tehát a Ganoderma segít a máj és vese funkciók javításában, elősegít a méregtelenítést, és általa el tudjuk távolítani a méreganyagokat, tehát visszaáll az egészségünk. So it regulates various organ functions, and especially by balancing the hormone function, it does good to people, the women, because in area of infertility, because hormonal balance is very important for women. Tehát harmóniába hozza a különböző szervünknek a működését, és itt említi a hormonszintet is, aminek nagyon jelentős szerepe van abban, hogy ugye termékenység, illetve terméketlenség kialakuljon, ami ugye egy nagyon gyakori probléma. Balancing function is done by GL. És a GL az, ami a harmóniába hozza, kiegyensúlyozza a szerveink működését. So when you consume Ganoderma for more than 10 years, you are supposed to get the power of regeneration. Tehát amikor több mint 10 évig használjuk a Ganodermát, akkor ez segít abban, hogy regenerálódjon a szervezetünk. That's the regeneration of cells. A sejtszinten megújul a szervezetünk. So in old age, what happens is, as I mentioned earlier, there is a reduction of blood flow, blood supply. Tehát van egy természetes vérellátottsága a testünknek. So when the blood supply comes down to every organ, normally we call it as aging process. Tehát amikor a vérellátottság szintje lecsökken, ez az, amit általában ugye az öregedés folyamatát elindítja, ezt öregedésnek hívjuk. That's a normal phenomenon happening in the old age. The second, they change what happens in the aging process is by, we lose a lot of cells from our body, from our brain, heart, liver, kidney. So that leads to aging process. A másik dolog pedig, hogy nagyon sok sejtet vesztünk ugye a szívünkben, a májunkban. So in old age what happens is two primary changes are happening. One is a reduction of blood flow, another is loss of cells. Ganoderma is able to correct these two things. It helps in regeneration. A szervezetünkben ugye kettőféle nagyon fontos folyamat van. Az egyik, ami betegséghez vezet, az egyik, amikor a véráramnak a mennyiség ugye lecsökken, a másik pedig, amikor a sejtjeinknek a száma, ami betegséghez vezethet. So in old age, a Ganoderma ennek a regenerálásában, helyreállításában tud segíteni. So in old age, there is an improved blood flow and also regeneration of cells, and we remain healthy. Tehát javítja a vérellátottságot, a sejteknek a regenerálását, és ezáltal Ganoderma is a very powerful adaptogen. Adaptogen must be totally non-toxic and good to the body, and Ganoderma is a king of adaptogens, king of herbs. Tehát egy erőteljes adaptogén hatással rendelkezik, ugye az összes gyógynövény közül ez a legadaptogénebb anyag. When you consume Ganoderma as a powerful adaptogen, it protects the health. És ez épp úgy hozzájárul az egészségünknek a megőrzéséhez. And it's a very powerful anti-stress herb. Egy nagyon erőteljes stressz ellenes hatása is van. Stress can cause various diseases. Ami ugye a stressz nagyon sok betegség kialakuláshoz vezethet. Very powerful heart tonic because it can address many of the risk factors of heart disease like high blood pressure, high sugar, high cholesterol, and stress, and improve the blood circulation to the heart. Very powerful heart tonic. A szívünket is ugye karban tartja, itt már beszéltünk erről, hogy ideális szinten tartja a vérnyomásunkat, a vércukorszintünket, a koleszterin. So if you want to have a healthy heart, consume Ganoderma. Tehát, hogyha azt szeretnénk, hogy egészséges legyen don't smoke, don't drink, because a szívünk, a fogyasztunk Ganodermát, and tobacco is bad for the heart. Ne ígyunk alkoholt, és fogyasszunk Ganodermát. RG and GL, healthy people, how much to take? 1 to 2 pairs of RG every day. Egészséges emberek számára 1 vagy 2 pár naponta, aki pedig beteg, ott 3-tól 6 párig naponta.
minimal dose of RGGL is enough because they are already healthy. They require only that balancing function. So small amount of RGGL is enough for Tehát, hogyha unhealthy egészségesek people. vagyunk, akkor egy alacsonyabb mennyiség is Give a high dose, elégséges. 3 to 6 RGGL, Ha betegek vagyunk nagyobb because they adagban, require 3-tól high 6-ig. body concentration of Ganoderma. And in cancer, you give 30 pairs. És 30 ugye, RG, 30 GL. daganatos betegségek vagy súlyos betegségek esetén ott 5-től 10 párig naponta. So drugs are normally given by the doctor when you are sick. They are meant for disease. And along with the drugs, you take Ganoderma. The fundamental concept is food as medicine or nutrition as medicine. And lot of food supplements cannot be taken if one is sick, but Ganoderma can be taken by anybody. There is no contraindication for Ganoderma. Tehát a betegségek esetén azért kapunk gyógyszereket az orvostól, hogy szedjük, de szedjünk mellett a Ganodermát is, és a Ganoderma az egyetlen olyan táplálékkiegészítő, amit betegségek mellett is lehet szedni. For example, if you are a diabetic, you're not supposed to take sugar. If you are a hypertensive, if you have heart disease or kidney failure, you should not take salt. But as far as Ganoderma is concerned, there is no such contraindication. It's very safe. And it can be taken by anybody. Nincsen ellenjavallat, ugye, ha cukorbetegséggel küzdünk, akkor nem szabad cukrot fogyasztani, magas vérnyomásnál le kell csökkenteni a sóbevitelt, de a Ganoderma az egy olyan betegség, ahol nincsen olyan anyag, ahol nincsen kontraindikáció, ellenjavallat. So drugs are meant only for disease. Tehát a gyógyszereket betegségekre kell szednünk. And always when you are sick, take Ganoderma along with the drugs. Tehát nagyon fontos, hogy mindig a gyógyszerekkel együtt fogyasszuk a Ganodermát, nem szabad elhagyni. There are two benefits when you consume Ganoderma. It potentiates the action of the drugs because of so many medicinal benefits. Tehát a Ganoderma esetén felerősíti a gyógyszereknek a hatását. Tehát And second, you get all the ingredients present in Ganoderma. The body concentration of Ganoderma increases, and it is able to balance your different body functions. Drug act gives only one effect, whereas in Ganoderma you have 400 ingredients, which is good for the entire body. Tehát több mint 400 aktív összetevője van, ami egyensúlyba hozza a testünk működését. Dr. Ranjan, can we have time to the questions? 2 minutes, I'm going to finish it. Another 2 minutes, I'm finishing. I'm also tired, right? So you have a lot of websites where you can go through, and especially when you want the scientific information, go to this, pubmed.gov. Ask for Ganoderma. És ez a pubmed.gov nevezetű oldalon. So as I said, I'm not a research scholar on Ganoderma. I'm not going to do any research. But whatever the information is available, please use it. So today's lecture, I have given you some information. Use the information. You need not do research, right? So 1 RG, 1 GL a day will give you good health. Okay, tehát naponta right? egy RG, egy GL. And use the knowledge. Segít, Wisdom hogy lies jó legyen az the amount of knowledge acquired, not in the degree of application. Igen, és akkor még egy szép idézet, It's not how much you know, but how much you apply. Amikor hatalmas nagy tudásunk van, amit megszereztünk, hanem az az érdekes, hogy milyen mennyiségben alkalmazzuk ezt a tudást. So Dr. Lim has given the products. He has researched, he has given the products. So you have to use it, otherwise you will not get the benefit. Dr. Limnek hála, már a termékeket megkaptuk, tehát alkalmazzuk. So a lot of researchers in the world, they only do research. They don't, come out with the product, and they are not available to the public. What Dr. Lim has said is, he has taken 10 years from 1983 to 1993. He established the company. He came out with products, and now in more than 170 countries, people are using the product and getting the benefit. That is the real, the wisdom. So that is why he is a great man. Ma már több mint 170 országban elérhető a ganodermás termékek. Ugye Dr. Lim azt mondja, hogy nem az a fontos, hogy kutassunk, egyre csak kutassunk, hanem kezdjük el használni azokat a termékeket, amik már megvannak. And when you want to be successful, work hard.
And like Thomas Alva Edison said, you know, genius is one with 1% inspiration, 99% perspiration. You have to work. És akkor I itt work van- like a donkey, you know, to become a cardiologist and, you know, to achieve my recognition. És akkor itt van You még... need to work like a donkey. You have to work 14 hours a day. So if you want to be successful, if you want to become a crown ambassador, you bloody well work. Oké, még egy Thomas Edison idézetet szeretném mondani. Tehát a zseni tulajdonképpen 1% inspirációból áll, és 99% izzadságból. Magyarul nagyon sokat kell tehát hogy 99% a munka, és 1% az inspiráció. Saját példáját mondja. Ahhoz, hogy ő kardiológusként tudjon dolgozni, nagyon-nagyon sokat tanult. Tehát gyakorlatilag ugye egy szamár az is kitartóan végzi a munkáját, és nagyon sok erőfeszítés és munkát beletett. So if you want to become a crown diamond like Mr. Lozo, Tehát, hogyha olyan koronás követek szeretnénk invest time lenni, in DXN. Invest time in DXN. Invest Kocsol time. László, Invest time in DXN. akkor tegyünk bele időt Talk a to people. DXN-be. Beszéljünk az embereknek, Recommend the products and sponsor. javasoljuk a termékeket és szponzoráljunk. Right? So, I want to become a crown diamond in another 6 months. I'll do that. No problem. I'm a triple diamond. Szeretnék koronás gyémánt lenni 6 hónapon belül. I have not sponsored anybody here in Europe. I have not sponsored anybody here in Europe. Európában most nem szeretnék senkit szponzorálni, Still, mégis you know, I want to spend time with you szeretnék időt tölteni veletek, because it's my DXN family, mert ti vagytok az én DXN családom. right? So as she mentioned, I have 1 million distributors under me, 1 million. Out of 4 million DXN members, I have 1 million in my but I didn't do it. Indiában ugye 4 millió DXN tag Right. van, az én csoportomban, tehát alám 1 millió DXN-es tartozik Indiában. So Dr. Ratnam, you know, is my 5th active generation. Ratnam comes under me, Gani comes under me, so many people. Például Mr. Gáni, akivel találkoztunk, mert ő But I is don't get the benefit. alasztam, az én csoportomban van. But what I earn in profession is something, you know, I can earn a lot. But what I get in DXN is a blessed money. It's a blessed money by helping so many people, right? So I'm happy that so many people have come today, spending time. Nagyon nagy örömömre On a szolgál, hogy ilyen Sunday. sokan eljöttetek, ránk áldoztatok a I think- vasárnapot. I think whatever little information I gave you, you will be able to use it. Nagyon hiszek abban, hogy ez a kis információ, amit kaptatok tőlem, ezt használni tudjátok majd. So I want them to use the information whatever I have given. Szeretném, hogy használjátok ezeket az információkat, amit átadtam nektek. And no research. Nem a kutatást, hanem használjátok. Don't do research on Ganoderma because already people have done research on Ganoderma and they Nem have kell given kutatásokat information. végeznünk a Because ganodermával people's mentality is to do kapcsolatban, research mert and you know, mások már ezt megtették not necessary. helyettünk. Nem I don't szükséges want to do számunkra. get back to India and I see my patients and do cardiology. That's it. Én is visszamegyek Indiába a betegeimhez, és 2 kardiológiával fogok weekends I do foglalkozni. DXN in a month. 2 weekends it's for my family. 2 hétvége a családom számára. Rest of the time, you know, I have only my cardiology work. With that little time investment, I have become a triple diamond. Ezzel a kis rövid időbefektetéssel I'm is sure, you know, háromszoros gyémánt I'll become a lettem. crown diamond in another 6 months. És biztos vagyok benne, hogy koronás gyémánt leszek My 6 hónap sponsor, múlva. Professor Vasupalaya, is a crown ambassador. Right? He's a crown ambassador. And Thank you. I have earned a position for myself in DXN, and I am one of the, you know, lucky persons, you know.
Egy rendkívül I can szerencsés ember I can vagyok, talk to Dr. Lim anytime. hogy bármikor beszélhetek Dr. Limmel, bármikor tehetek fel kérdéseket. With so much of sincerity, I'm involved myself with DXN. Which is not necessary for me, for my stature, for my profession, not necessary. Teljes But the point is, őszintességgel részt how many tudok ebben people venni, és ez nem am I feltétlenül így going van to help through DXN? és Right? tudom az embereket segíteni. Being a cardiologist, to 3 former presidents of India, cardiologist, I have my Kardiológusként egos. 3-4 indiai elnöknek voltam Right? I can do anything over a phone az orvossal. in India, but it needs lot of determination, and you have to get your ego out. De hogy fontos, hogy az ember az egóját ne engedje előre Unless you törni. get your ego out, you cannot build your business. I don't know how many of you are interested in building the business. Nem tudom, hogy mennyien érdeklődtök az I don't know. üzletépítés iránt. I think everybody, but it was really a great honor to us that you gave this lecture. So when you want to build the business, invest time in DXN. Kérlek, töltsetek időt, investáljatok időt. Thanks a lot. Thank you very much. Any questions, we will take it up later.